Sziasztok, ez itt a Bögre csatorna, én Balázs vagyok. Szép estét mindenkinek! Üdvözlök titeket az utolsó előtti streamben, ami karácsony előtt van. Ma New Ark Line-ot fogjuk megnézni, ami egy teljesen új játék. Még jutott egy utolsó új, hát nem igazából, még van jövő héten is egy új játék, technically. Szóval egy új játékot fogunk, most teljesen új játékot fogunk megnézni, ami gyakorlatilag egy ilyen 3D-s felülnézet, egy Baldur's Gate. Egy Baldur's Gate, csak éppen egy steampunk fantasy világban játszódik ez a Baldur's Gate. Fura ez a lámpa. Nem... Látjátok, hogy milyen árnyék van itt? Vájdó. Már lefelé áll. Na mindegy, it's fine. Úgyse az a lényeg. Szóval ezt megnézzük, ezzel még adós vagyok, és még van két másik játék, amivel adós vagyok, amik ilyen új megjelenésű típusú játékok, és kaptam hozzá kulcsot. A New Ark Line-ról nem tudok túl sokat, azt tudom, hogy Viktor streamelt egyszer, viszont én nem voltam ott rendesen azon a streamen, egy-két 10-20 percet láttam belőle, ennyit tudok róla elmondani. Úgyhogy együtt megnézzük, nyilván késve érkeztem, elnézést kérek érte, és ki tudja meddig fog tartani. Fél 11-ig kéne tartani ennek a streamnek, de lehet, hogy már csak 10-ig fog, vagy fél 10-ig, vagy valahogy így. Meglátjuk, hogy mi hogy alakul. Ilyen lazában tolom most. A jó hír az, hogy áll a karácsonyfa. Szóval, ja. That's done. That's done. És amúgy tök szép lett. Szia Boiler testő, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Hello, Tötyötretli, szia Csabeszi, hogy vagytok srácok? Mi újság veletek? Milyen volt így a hét? Hiszen mégiscsak vasárnap van. Egy atipikus időpont a streamre. De most még jövő héten is lesz vasárnap stream, hiszen most... Igen, megy. Nagyon későn indítottam el Boiler testű, de megy egyébként a stream YouTube-on is. Hát most már biztosan megy. Anyway. Elég hülyen működik a YouTube-nak a stream indítása, úgyhogy kétszer sikerült nem jól elindítanom. Mármint, hogy elindítottam, és aztán nem csináltam meg még két dolgot, amik mindig kellenek ahhoz, hogy elinduljon ténylegesen a stream. Kezdek kilábalni az influenza-szerű izémből. Örülök neki, akkor így karácsonyra így 100%-osan, vagy legalábbis így használható szinten tudod prezentálni magad, gondolom, ami tök jó. Na, kamerában nem tudom, hogy jó leszek-e itt. Ötletem sincs, hogy működik, hogy egy kicsit feljebb hozom. És akkor kezdjük, vessük is bele magunkat a kalandokba. Ja, a beállítások, nézzünk egy beállítást. Full screen, V-Sync az on. 60-ban a max FPS. Ezeket én meghagyom, csak simán high-ra, meg epic-re. Nem nagyon akarok belenyúlni. És a streamer save mode be van kapcsolva, ez nem derül, hogy ez mit jelent. Ez nem az audiónál van, úgyhogy fura dolog, hogy itt a gameplay-nél írja ezt a streamer save módot. Ráviszom az egeret, akkor sem derül, hogy ez mit jelent. Remélhetőleg azt jelenti, hogy most a biztonságban leszek. Végre. Valahára. És ennyi beállítás szerintem elég is lesz. New game! Karakterkreálással kezdünk, because of course. Te egy macska az ablakban, yes! Jó, ezt a játékot most imádom. Annyi disclosure-t szeretnék mondani, hogy egészen egyértelmű. Van nekem egy ilyen szabályszerűségem, hogy nem nagyon játszok olyan játékokkal, amilyen blatánsan használja az AI-t. A grafikára és az artra. És itt azért láttam olyan dolgokat, amik szerintem AI. De nem annyira blatáns, mint sok játék, aminél így azt mondtam, hogy no thank you. Úgyhogy mondjuk azt, hogy ez a szabály, ez egy gumiszabály, és most abba az irányba forgatom el, hogy most ez így, mondjuk azt, hogy belefér. Majd mutatom, hogy szerintem melyik az, amelyik AI. Temujin Mountain Caller, ez tökéletes az a név. Temujin az egy Genghis Khannak volt a neve aktuálisan, de hát ezt biztos jobban tudjátok, mint én. Ezt tetszik ez a hang. Lehetünk humánok, elfek, és ennyi. Oké. Akkor humán szeretnék lenni.
Appearance! Na, ezzel nem akarok most túl sok időt foglalkozni, mert akkor sose fogjuk meglátni magát a játékot. Face shape. Ez jó lesz. A hajstílus. Toljuk kopasz szakába, mint szoktuk. Nem sok látszik a szakából, mondjuk. Nem is túl szép, ami látszik belőle. Ja, ez fine. Kicsit sötétebb barna. A haja helye is kicsit sötétebb barna. Ja, ez a tetoválás. Valamiért úgy láttam, hogy azt hittem, ez a szemszín lesz. Nem tudom miért. Kék szem, és tetszik ez a tetkó. Hogy ez olyan, mint hogy a sepphely lenne, but not sepphely. Sepphely. Make-up az nem fontos. Így meg sebesülés se kell. Na itt például ezek, látjátok? Jobb alul ezek a karakterportrék, ezek garantálom, hogy AI-ok. Tehát ez 100%, hogy ezek AI-ok, ez biztos. Szia Galba, szép estét, mi a helyzet? Tök jó, hogy itt vagy. Rendes a tista, hogy nem a stream végén szól. Hát ez... Na, jó ez a tis dolog. Class, Diesel Engineer, Voodoo Shaman. Ez a kettő van? Oké, azt hittem kicsit több fajta van. Ezek közül Diesel Engineer szeretnék lenni. Monster Hunter, Thief Mediator, Scholar, Guild Spy, Engineering Air, Steam Guide Guild Engineering. A Steam Guild Engineering azt tetszik. És akkor a statokat pedig, az biztos, hogy rosszul fogom elkölteni. Nincsen, hogy automatikusan lőjek szét nekem? Az jó taktika, hogyha mindenre adok egy pontot? Vagy az nagyon basic. Én szeretnék... Várjál, mi szeretnék lenni? Szeretnék meggyőzni embereket. Wisdom. Melyik a meggyőzés? Azt hiszem, alap D&D rendszert használ a játék egyébként. Persuasion, azaz. Most az insight ment föl. Persuasion. Nem derül ki. De a perszóra rádobunk 10 pontot. Knowledge-ra is 10 pontot. I have no clue. Charmra elég 5-öt. Dieseltek. Hát ha már Diesel Engineer vagyok, annak csak jónak kéne, nem? Ó, a Wisdomtól felment a Persuasion 40-re. Jó, 25. És legyen még az Observation 25. Jó, itt a statoknál még Perceptionre adok egyet. Meg Intellectre. Még van egy pont. Akkor a Control leveszem, vagy a Control leveszem. És inkább rárakjuk a Intellect. Ez a Critical Damage-ben segít. Meg a voodoo fegyverekhez kell. Meg a Tesla technológiákhoz. Oké, I guess. Jó, hát ez egy nagyon jó karakter lesz, én már érzem. Select Game Mode, Classic Mode vagy Adventure Mode. A Classic az Immerse yourself with changing combat, quest and exploration. Perfect for players seeking both challenge and depth. A lighter, az Adventure Mode az a Pudding Mode, azt hagyjuk. Szia Pálmi, helyzet, tök jó, hogy itt vagy. Long ago in the days when the world teetered in the brink of... Think of the hand that you could unfold the dragons and gentle unicorns. Lemaradtam az elejéről. Voltak varázslók, hogy nagyon erősek voltak. És egy igazságérző ember is volt. És ő megszerezte a tudást. Ez a bukását okozta a sorcerereknek. Ekkor kezdődött az új korszak. És elhagyványult a varázslat a tudományért cserébe. A feltalálók lettek az új varázslók. Új magasságot értek el az emberek. Logika és vas uralkodott. Nem mindenkinek tetszett ez. Mert a varázslók nem akartak megadni őket annyira könnyen. Elkezdtek a világ távoli pontjain idolokat építeni. Jó. Ezt így végigdarálta nekünk az alapokat. Nézzétek, bejött egy kis izé alul. Hát hello!
Oké, ez jól néz ki. Ez egy sárkány. Well, ez egy sárkány, ha láttam már valaha egyet. Ez nem tetszik az helyzet, amiben keveredtünk rögtön az elején. Páciens van rajtam. Oké. Left mouse button to move your character. Done. Pick up your things. Oké. What things? Ó, az alt itt is azt csinálja, amit a Baldursban. Nagyon jó. Hol vannak a dolgaim? Where it ends. Oh. Mysterious. Nézzük meg a lootot. Egy nagy kő és egy családi gyűrű. Én ezt szeretném elvinni. A követ nem. Azt nem muszáj. Jó, elvettem a gyűrűt. Nem tudok tovább menni. Na miről beszélsz, haver? Hol? Ja, ott. Aha. Na, én nem arra gondoltam. Ott egy idegen, beszélek vele. Ő felpattant. Ez a jobb alul is, ez is biztos egy elgenerált. Próbál kutatni valami cucc után. Plenty stress, freezing, digging his left his hand bloody. It must be here. Oh please, it has to be. Can I help you? Help me? Ha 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 ha. Not even the weavers can help us now. In fact, it seems they want us all dead. Did you see what happened? I should be the one asking you. I saw you mug at the heart of all this commotion. For all I know, you're responsible for the disaster. But it doesn't matter. The world is collapsing on itself. The end of times is upon us. Did you see how they transformed into those creatures? Monsters? I understand now. We deserve this. We should have burned every single factory to ashes. We should have knocked every automation into a pile of parts, along with their creators. What's he looking for? My ring! At what happened to my wife? It's all I have left of her. Oh, arról tudok mesélni. Oh, please. It must be here somewhere. Please, please. He redoubles his efforts. You see one of his fingernails snap off before you look away. He didn't even flinch. Ring! I think I found your ring. The eyes of the man go wide. He snatches the ring out of your hand and presses it to his chest. Thank you. The man starts rocking back and forth and stares into the distance with glassy eyes. He slowly carries the hand holding the ring with the other one, leaving a faint trail of blood on it. There's no point in talking to him anymore. Attól tartok, hogy ez, ami most itt történik, ez egy flash forward. A narrator azt mondja, you are lucky. You were not crushed by the wreckage of exploding our airships. The poor fellow beside you was not that fortunate. You need to move if anything else falls on you from the crumbling sky. Step by step. You have to stop this madness. You still can't do it. Megpróbálom kiszabadítani. Johnny Goodvoid fogok játszani most. The relay is massive, immovable. The poor sod had no chance. Jó, hát én megpróbáltam. Azt hittem beragadtam. Ez egy jó kezdés lett volna. Tudok-e futni, vagy ez a max tempó? Tudhatok, ez a max tempó. Harry, please hurry, we need to go, mondja itt valaki. És akkor át tudok itt jönni. 52-t dobtam. Az observation működött. És egy achievement is járt érte. Úgyhogy most így elzártam a szelepet, és át tudok menni. Szia Turul nemzet, szép estét, mi a helyzet? Itt vannak sérültek. Ott a sárkány, because of course. Q-val el tudom forgatni a kamerát. Ó, viszont csak adott mennyiséget. A badly wounded man is crying out in pain. A huge meteor protrudes from his leg. The pool of blood he lies in is only getting larger. It may already be too late to help him. Every second counts. Ó, azt ismerem, láttam ezt a szöveget a mackóból. Am I hallucinating? It seems as though the world itself is coming apart, that a damn dragon appeared out of nowhere. Are you real? A living person in all this chaos?
Please help me. That thing in my leg is killing me. Again, szó szerint. What has happened here? I have no clue. There was a bright flash. Then something hit me. Hard. When I came to my senses, this damn metal was already stuck in my leg. Who did this to you? Who fucking cares? I'm bleeding out and I can't move my cursed leg. Please help me. Egyetlen választási lehetőség maradt. I don't have time for this. If I happen upon someone, I send help to you. I beg you, don't forget about me. The damn thing hurts like you wouldn't believe. Szia, Boti. Nem a mindflayerek, hanem a ChatGPT lázadt fel. Ez a kettő között volt. Precious little strength remains in the dwarf's trembling arms. He can drop at any Ott egy törpe! He can drop at any moment. His surprised look is quickly replaced by a silent plea for aid. Jó, hát megpróbáljuk megmenteni. Atletikot fogok használni ehhez. A 10 apparently az a sikeres volt. Úgy látszik, hogy minél kisebbet dobok, annál jobb. You reach over the handle, grab onto the dwarf's forearm and pull with all your might. After a few tense seconds, you manage to wrestle him to safety. Skull, you hot steam! I thought it was a gunner for sure! To be honest, I thought for a second there you were going to give a damn cart a push. Wouldn't have surprised me, considering the company you kept. Share the bench. Tudja, hogy ez egy flash forward. But first, pressure ain't for shit. And my grandma used to say, you are my gratitude. It's all about how good of her. Fortunately. Hát örülök, hogy beszélgettünk. És amikor kiírja a játék, hogy 3 hónappal korábban, akkor mérges leszek. For real. I know you poor thing. You look battered and exhausted. Megkérem, hogy gyógyítsa meg. Ez is AI. Ez mind AI szerintem. I'm so sorry, but there's not much I can do for the moment. You don't have those supplies. I can tell I'm not thinking straight. You can see my hands are trembling. Clear signs of shock. I am no state to care for anyone, but there's a medical automaton. It's a bit banged up, but I'm sure it's better able to help you than I am. Did you see what happened? No! Everything was perfectly normal. Then chaos started draining down on us, as if the very sky had split open. With all my years of experience, I could do nothing to help those poor souls. No amount of training would prepare you for whatever this horror is. Okay. Nézzük meg az automatát. Broken and worn and medical automation. It's amazing to feel if it still works. The machine is almost not working. It can do difficult tasks, but it still works for easy things. Might help me to get better. Nyertem? Azt hiszem nyertem. Jó, hát gondolom be kell mennünk ebbe a portálba. I don't know, to tell you. Megkezdődött a karácsonyi sütés, egész nap sütítettem, így most küzdök az, hogy a szervezetem belül akarja feloldani magát. Tipre D100 rendszer, azoknál általában pont az értékre rá kell dobni minél többel. Ja, úgy tűnik. Szia ragasztólak. Ez nem indiai IT volt, ez skót volt, úgyhogy shut the fuck up. Hova már a csápos szerető? Én is ezt kérdezem. Pénz! Let's go! Én ezt mind elviszem. Azt meg tudom nézni, mi van odaírva? Nem. Már és most? Most sem. Na, megjött a narrátor. Jó reggelt. Oké. Ezt nem tudom tudom kattintani? Nem nagyon. Jó, mindegy, biztos nem fontos. The people in front of you are bent over and coughing hoarsely. A wisp of smoke here and there tells you some of their clothes are still smoldering. Once they're able to catch their breath,
They look desertly around their surroundings. Out of the frying pan and into the fire. Oh, oké. Úgyse tudjátok elmondani, hogy mi történt. Haladjunk. Essünk túl azon a részen, amelyik nem számít. Hogy játszhassak azzal, ami igen. Oh, hello. Ez ami szellemállat. Cool, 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 cool. Ordított valami. Skill check in dialogue. Aggressive stranger. It's you! You sick bastards! You couldn't just let us live our lives, could you? Now everyone's dead thanks to you. Stephen, Mary, even little Joe. He was such a broad lad. The least I could do in the memory is cut your throat so you can't harm anyone else. Nem akartam senkit bántani. Shut your dirty mouth, you scum! I don't want to hear your feeble excuses. Ugye ez a verekedés tutorial lesz. To your surprise, the man's eyes well with tears, and his shaking body tenses like a locomotive's leaf spring as he draws back his fist. But his jab is awkward and achingly slow. Isn't much of a fighter. Jó, próbálj megint a atletiket. Counter the attack. Ez akár még sikerület is. Yes, megdobtam. Easily deflect. Despite his passionate, hate-fueled rant, he almost instantly loses his fighting spirit, collapses to his knees, begins to weep unabashedly like a child. I'm not made for all this violence, and to what ends? Please, just get away from me. I never want to see your stupid face again. Man is sobbing softly, muttering the names of his lost friends. There's no use talking to him. Okay, akkor haladjunk. Ó, találtam trezsúrát. De azt mondja, hogy semmi haszna. Ezeken tudok valamit segíteni? Nem. Next. Before you stands a structure that vaguely resembles a fire escape, now in its final throes. Someone of considerable agility might be able to climb it, as long as it stays vertical. The misstep would likely lead to most unfortunate end. Minusz 35% a túlélési esélyem. Oké. Tetszenek a számok. Easy-re megdobtam, mert ez nagyon könnyű ez a játék. Jó, ott sem megyünk vissza, pedig amúgy arra kellett volna tovább menni. It's fine. De biztos akkor erre is lehet tovább menni. Még több pénz. Thank you very much, Mr. És itt el tudok menni, vagy megint be kell mennem egy portálba? Megint itt van a narrátor. Néha jön, néha nincs. Lehet, hogy félállásban narrátor. Másik félállásban voltos futár. Shift the car out your way. Endurance, push the car by force, ez 0% esély. Check the brake cylinder, mert van egy steel barom. Oké, nézzük meg ezt. Könnyű az játékmond és halt bele fél perc múlva. Nem, eltelt fél perc, szóval ez már biztos, hogy nem fog megtörténni. Jó, bye. Remélem még élt az, aki benne volt, mert akkor most már nem él. Vittem a pénzt, jó, ő már halott, nem érdemes vele foglalkozni. The corpse of a well-dressed man lies on a cold stone. Got a bullet in the head. For some reigning chaos is an opportunity. Nyilván átkutatjuk. On a drug prescription for Jerome Glester. All the money was taken. Goddammit. Okay, next. Itt egy woman meg egy man. Ők ugye nem akarnak leugrani. 1, 2... És most jön a meggyőzés. 45 vagy kevesebbet kell dugnom, 18. Jó, azt hiszem meggyőzöm őket, hogy ne halljanak meg. Which is inconsequential, de nézzük. Oké. Okay. Megvannak a cuccaim, azt hiszem.
3 hónappal korábban. Figyelj. Figyelj. The war didn't take place on our soil, but the aftermath reached us. Jó, most ezért Szent Péter? Unseen magical creatures began harrying our village time and again. What an elaborate account. But tell me, why are you not Kihagyta a nevemet, ez csalás. literature on this subject? Azt sem tudom, miről beszélünk. De mindenképpen a fake newsra szeretném fogni. Curious. But let us move on. Many of these entries are needlessly provocative. For example, every day I witness yet another family selling everything they own to move to this incredible new world. The newspapers never stop shouting about it. Apparently, technological progress is booming, and daily drudgery is being steadily replaced by automation. They claim the people are overjoyed, but why do we never hear a word from them? I cannot shake the feeling that the world is falling apart on all sides and the powerful care not in the Ez most kicsit too real, de whatever. Pretend to be happy. Audacious. Do you realize that this passage by itself justifies a quite harsh sentence? That was just the first entry. Every page is rife with distressing theories and questions. Most azért hallgatnak ki, mert megírtam a tőkét Karl Marx helyett, ha már ő nem írta meg. És nem tetszik ennek a judge-nak. Mindent elismerek egyébként, én voltam. Ó, vannak akik hallgatnak. Ja nem, azok csak ilyen dolgok. Árnyak, sziluettek. Milyen kicsi vagy hozzá képest. Könnyebb tökön ülni, mint lefejelni. Mert ő a judge. I do, and I wouldn't have done things any other way. Good. Ja, ő nem ember, mert ebben a világban vannak óriások is. De szerintem valami félistenszerűség. Something weird is happening over there. I can feel it. Everyone's talking about folks going missing, and what of that deranged dwarf who was shouting about experiments? Even if a word of it is true, I shudder to think what's become of those people, of my people, exploiting the common folks' superstition to undermine technological progress. Ez is kicsit túl real. Tales of impossible monsters and phenomena that challenge those laws of reality we worked so hard to establish. Utter nonsense. But however distasteful I find this, we must proceed. Here is some of the reasoning, if such a word even applies, behind your conclusions. Interesting. Végre rákérdeztem, hogy ő kicsoda, de nem válaszol, csak tovább olvassa a naplómat. If a problem doesn't directly affect us, we tend to think ourselves immune. But as I see the Iron Plague continue to spread all around me, it feels like a noose tightening around my neck. Helen, my first love, died a few weeks ago. I don't know what. Helen volt az első szerető, megértem. Az első szerelmem, és meg is halt. Mert van valami vírus. És valamiért két feje lett ennek a bácsinak. Nem tudom mennyire normális, vagy lehet, hogy csak Halloween öltözött két fejű embernek. Oké, ezt el sem tudom magyarázni.
mit látunk. Keeps on smiling, even as the Iron Plague devours her Tehát Iron without Plague-nek hívják. All I can do is pray the disease. És úgy látszik, hogy mindenkire máshogy hat. If there's any chance to save them from this awful death, I'll take it, no matter the cost. Ez nem mozik annyira gonosznak, amennyire próbálja beállítani. I can't stand by and do nothing. Silence. Ami mindig folytatódik. Kezd ez kicsit túlságosan hosszú lenni. Is it fair to mistreat someone just because they're different? Why couldn't we have found some resolution, some middle ground? Jó, centristák vagyunk, most már ez is kiderült. There wouldn't be any Iron Plague. Do you honestly think no one tried to prevent this bloodshed? The laws binding reality were our only hope to stop this cruel fate from destroying us all. How dare you challenge them? Jó, hát ez mondjuk igaz. I stand by what I said, war is evil. Oké, ez, figyelj. Békepártiak vagyunk. And now we come to the proof that you're the one who started all this. That the whole debacle is your fault. The odds are not good, I know, but it still bothers me. Átugrott egy egész sort itt a bácsi, pedig fontosnak tűnt. So I've decided to risk it. They're not asking much in return, after all. Only the unwoven filament. The task should be no challenge for someone. Szóval a Vörös Simon azt mondta, hogy ő tudja, hogy kell meggyógyítani ezeket a népeket. És ezért utaztam én el, amit gondolom le fogunk játszani, arra a helyre, hogy Vörös Simonnak segítsek megtalálni a kúrát. Silence. These are your words. I smuggled the... Szia, Melior. Nem lehetne a csávótól sok duma mellé valami ruhát meg cipőt, hogy nem fázz fel. Azt hiszem, hogy túlvilágon vagyunk, de nem vagyok teljesen biztos. És nézzek, hogy ki van pattintva a karakter, ez nem fog megfázni. Ja. Most fogja. Ott jön a haverom, ott lent alul, nézzétek, hogy jön. Oh, my boy. AT Krisztus után 1890-ben. Prologue is complete. A few months earlier. God damn it. Tudtam, hogy ezt fogja mondani. Annyira olcsó. Na mindegy. Megérkeztem az új világba, itt minden nagyon jó. Leszállok a hajóról. Friss a levegő, ordítanak a serályok. Az új világ vár rád. De mielőtt elkezdhetném, dealer nem kell a Customs Officerrel. Fiatalember elkezd olvasni. Már annyit olvastak nekem, lapozzon, könyörgöm. Itt nincsen szegénység, nincsen éhség, nincsen háború. Bárki elheti az álmait, ismerős. Bárki váltsz, aki akarsz, egy harcos, egy mágus, egy elnök. Együtt létrehozhatjuk ezt a tökéletes otthont, ahol minden lehetséges, gondolom. Odaadjam a dokumentációimat. Odaadhatom, de közben kritikával illethetem, amit mondott. Great, so I can give you orders when I become president. I don't have time to wait around. There should be a giant waiting for me. Mick Mortensen. Oké. Én azt mondom, hogy amúgy hülyeség, amit elmondott, de itt vannak a papírok. Jó, szerencsére leszarja. Sok lehetőség lesz itt. És majd a customnél meg kell állni. Pár egy mágus leprikon érkezett, és hamis pénzt osztogatott. Aztán mágikus olajat osztogatott,
És hogyha nem tettünk semmi rosszat, nincs mitől félni. Jó, oké. Nincs nálam semmi, szerintem. De honnét tudjam? Nem lát semmit, nem talál semmit. És végeztünk is. Azt mondja, ne legyek terrorista. Good. Jó ötlet. Megkérdezem, hogy hol van ez a Mick Mortensen, akivel találkoznom kell. És elkezdődik a játék. Perk unlocked. Law-abiding citizen. It remains mystery why the policeman himself cannot see the contrast between the alleged rights of the locals and the reality. The urge to laugh at what you have heard puts you in a playful mood. Mockery increased by 5. Kezd mondjuk vicces az, hogy mockery. Itt van ilyen benne. Stílus a stílus. A stílus az is stílus. Kicsit túl magasra van véve a beszélgetésekkor a körben az elhalványítás, de amúgy jól néz ki ez a játék, nem is fog túl jól egyébként. Jó, mit tudok csinálni? Megyünk, megkeressük Mick Morrisont, vagy kicsodát. Who needs mana when you have high caliber? The best rifles in the Steamburn shop. Hey, te ott! Nem tudok vele beszélni. Oké. Okay. Find your suitcase az egyik feladat, a másik meg find Michael Mortensen. Remélem, hogy Michael Mortensen nál lesz a suitcase-em. Martin Ullman. This thin, nattily dressed young man is plainly distressed about something. His face is red and streaked with tears, and his eyes are rolling wildly in every direction. The ground at his feet is littered with cigarette butts. Oh, és tényleg ott vannak a cigaretták. Give him a slap. Hey buddy, are you okay? Walk away. Inkább csak köszönök. Hello sir, are you in some kind of trouble? He mumbles to himself as if he hadn't heard you at all. Now he seems to be looking straight through you. Ő valószínűleg fogyasztott drogokat. Akkor csak megcsapom. You slap the young man lightly on the cheek, but this has no effect except for dislodging a bit of ash from the cigarette clenched between his teeth. Slap him again. His head slowly pivots in a direction until finally he gestures your existence. The instant he blurts out reply, the cigarette flies like a bullet from his mouth, burns your cheek. Luckily, the subsequent rain of spittle soothes the injury. Weapon! The Milton Sons Carrier Company screw-up as what happened. They lost my luggage. They just destroyed me. I carried that fucking suitcase 8,000 kilometers to claim my goddamn inheritance. To get my money, I have to present a family album as a proof of my identity. And it was in that very same fucking suitcase. Of course, you can't bring it down the gangway yourself. Why not? Because it could hit another passenger. Now they're telling me the fucking insurance company will reimburse me. Morons. 30-at kell dobni az observationhöz. Próbáljuk. Abszolút siker. Okay. The heirloom is a prosthetic index finger of a large one. Daddy had big hands and he decorated them in all sorts of ways to emphasize his status. An accessory like that gets a lot of attention. I didn't want strangers staring at me for the entire trip. Megkérdezem, hogy nézett ki. I have absolutely zero interest in the circumstances under which you might find it. But if you do, I promise I reward you. It's an ornately engraved piece of wood. Okay. Azt is tudjuk. Mennyi loot. És ez tényleg loot, vagy... Most csak így kilútolhatok mindenkinek a cuccait? Ez fantasztikus. Fél, így kell meggazdagodni, srácok. Free money... Na, az például steal lenne. De ezeknél nem steal, ez csak így loot. Mindent elviszünk természetesen, nincs leszögezve. Mert majd talán nem. Kis rugó, az is fontos lehet. A pearl in the rough. 25 dollárt ér. Meg vezetékek. Vagy húzalok. Azt is kilútoljuk, mindent is kilútolunk. Light piston, salmon, wire. Addig lootolok, amíg fél a zsebemben, csak mondom.
Most valaki azt mondta, itt egy tolvaj. Nem tudom, rám gondoltak-e, vagy általánosságban. Na, elvileg itt kell találkoznom valakivel. Ha ott van is valaki, ott mutogat. Observation, adottam egy 18-at, az nagyon jó. Oké, és ez mit jelent nekem, hogy ott van ez a 18-at? Most látom az objective area-t, vagy... Feeling lucky, folks? Place your bets on Michael Mortensen. Odds are 5-1 against. You're certain that fellow holding the Crimson Arrow sign just announced the very person you're supposed to meet on the docks? Igen, ő egy nagy vörös nyíllal mutatja. De menő az automaton, azt nézzétek. Ez nagyon király. Nem lehet a karaktertől függetlenül mozgatni a kamerát, úgyhogy... That's that. Szóval elméletileg azt mutatja, hogy errefelé kell vennem az utam, hogyha szeretnék találkozni Michael Mortensennel. De előtte számos emberrel fogunk még beszélgetni. Step right up, wanderer from afar. You've reached the heart of a magnificent city as well as the middle of the grand fair. Flex those muscles and see if fortune favors you. Fancy proving that you're no weakling but a towering titan. Pay small fee and reap rewards beyond reckoning. $150. Will you step up? $5 Vagyok én erős? Ja. Dobtam egy 100-as az observationre. Athletics. Use the hammer. 85%. Jó. Hát ez easy. Nyertem? Gather round, folks, gather round. Feast your eyes upon this rare sight. A champion emerges, a titan among us. Honor for your mighty deed. Please accept this as a testament to your triumph. De hogyha valami szarra szúrják a szemem. Megadta a $150. Jó, hát ez a legegyszerűbb $150 volt, amit valaha $150-kodtam. Jöjjött a következő. Ladies and gentlemen, dreamers of fortune and fame, of a fancied life as a millionaire, for the minuscule price of a single dollar, you have a chance to answer 3 easy questions. Don't dwindle and don't delay. Riches beyond your wildest dreams are waiting. A whole $550. Now get over here and seize your destiny. Jó. Mi azt mondtad $1, most meg már 5. Na jó, próbáljuk meg. Now, without further ado, let's dive straight into the challenge. For your first test is wit and wisdom. Tell me this. What? Their contestant is the illustrious capital of the Free States. Speak your answer loud and proud. Washington. Tudom a választ. New Ark, of course. Tudom a választ? 40-et kell dobnom. 40 alatt. Ja, jó. Azt mondta, hogy ez jó válasz volt. Spot on! Well done indeed! Now brace yourself for the next tantalizing query of us just ahead. Onwards! And now we delve deeper. The next question for you consideration is team contestants. Who, pray tell, holds the reins of power and governs the illustrious Free States? Think well and answer with conviction. Oh god. Megpróbáltam intimidálni. Skill checks are easier in tutorial plus 30. De tudom a választ. I've heard it's the tech syndicates, specifically the Eastern Syndicate, which is prominent in this region. And now we tread into the realms of wonder and debate. Tell me, my dear contestant, what propels us forward in this age of marvels? Is it the ancient and enigmatic force of magic? Or is it the gleaming, whirring wonders of technology? Speak your mind and make a choice. It's neither magic nor technology. Driving force of progress is the human mind. Bingo! Absolutely spot on, dear participant. Rejoice, for victory is yours today. Step forth and claim your hard-earned reward.
A price for the discerning and the wise. Srácok, egy pillanat alatt meggazdagszom. Már van $300, meg amennyit loptam. Az legalább $310. Találtam egy hunting rifle-t. Oké. Ez biztos, hogy... Oké. Step upright, ladies and gentlemen. Welcome to the glorious new world. The grand, the vibrant, and the unparalleled festive fairs await you. My dear friends, this great nation was carved out of the warriors with the might of steam, power of guns, and the combustion of petrol. But remember, to truly conquer this land requires skills, precision, and a keen eye. Do you have what it takes, traveler from a distant land? Care to put your mettle to the test? Try your hand for just a few dollars, a mere pittance. Win big and take home $150. Come on now, don't be shy. Ez meg ilyen célba lövés lesz mi. Egyet dobtam. Ja, ezt kell megfogni. Tech knowledge. Set to make screw with the left hand thread. You can try to fix the trigger with the 2 screws, at least it will help avoid the misfire. Nem volt egy jó dobás. Ladies and gentlemen, behold, we have a champion among us. That was a display of remarkable precision. Heartiest congratulations to you, esteemed sir. Step forward and claim your prize. Már van vagy $450. Holy shit. Én vagyok New York, illetve New York királya. Megkezdem a bukit, hogy mit tud erről a harcról. Fancy a little flattered, yeah? We got a closest Schaudenberg right now. Mighty Mick Rose, emotions against none other than a reigning champ, Grotway the Crusher. I just want to talk to Mick. You'll get a chance once the match is finished, but the other person to it is inevitable crushing. Jó, itt vagyok, megjöttem. Hello, Mickey. Miklós, Mik a fej? Ó, oh, ne, kiütötték, mert nekem intett. God damn it. Damn. That brawl was a real cracker. Up until your grand entrance, that is. Rendentől, az oda sétáltam. Feels like a plate of mashed potatoes now. And I'm not loving it. Don't get me wrong. I'm glad you're here. But you could have chosen a less no-stumping moment, huh? Abszolút nem viszem el a balhét. Pathetic? Mate, you must be pulling my leg. Grotway the Crusher is anything but pathetic. He's straight out of the Stonecutters gang. A street fighting legend from the old world. Though he's been retired for at least 20 years. I just hope he didn't hear you. See that fella over there? Looks like an elderly hedgehog. He and Grotway had a big Nekem az arcra nem igazán töltött még be. And got into a scrap. Grotway, being Grotway, knocked out every single one of the poor bloke's teeth. To be fair, they were so plastered that neither recalls what the disagreement was about. But I reckon the one who still got his teeth was probably in the right. All right. It seems we got off to a bit of a rocky start. Let's wipe the slate clean. Mr. Simon told me a little bit about you. Now it's time I introduce myself. Na halljuk, Mickey. Name's Michael Mortensen, but mostly folks call me Mick Rosie. I work for Mr. Simon, managing his business affairs now and then. And you? Én Temujin Mountain Caller vagyok. Well met indeed. Now, let's get down to brass tacks. In the new world, everyone's got a debt hanging over their head. Me, for example, I have to get you to Mr. Simon. But there's a snag. I took a beating, and now I owe Ernie. Ernie's the bloke with the purse and the trusty... Nem tud elvinni a dúthoz, akihez megyünk, mert most ő tartozik Ernie-nek. Mert hogy elverte a törpe. It's a bit of a tangled tale, but now it's you who's got a debt to settle with Ernie.
We're not going anywhere. Megpróbáljuk rábeszélni. Taken care of. Ha nem lehet, akkor kifizetjük. Mert elvileg, én szerintem olyan gazdag vagyok egyébként. $300, lol. I get it, Michael, but 300 is hefty, sum and time is tight. Do you have any cash at all? Igen, rákérdezek, hogy tud egy kis közösbe beledobni. Mr. Simon's running out of patience. Tud. I did manage to scrounge up a little cash. Let's call it a down payment. But the balance is on you, my friend. Best of luck. Na, már is kevesebbet kell fizetni. Nem, ugyanannyit kell fizetni. Ja de, 350 volt az előbb. 300 volt az előbb, nem? Lehet, hogy ide fogja adni. Jó, azért megkezdem, hogy hol lehet szerezni pénzt. Valamit kaptam. Mennyi pénzem van most így? Inventory. $608 van. Szerintem az elég lesz. Na, hogyha beszélek velük, nem lehet meggyőzni, hogy engedj el. The winning should be substantial if it was someone like you in the ring. Can you raise Mick? No chance, my friend. That fella's got a hefty debt to settle and he still has fights a way out of it. Not going anywhere and szépen for. Szeretnék harcolni. Ladies and gents, it's fight time. Let's the clash begin. Legalábbis már látjuk, hogy működik a harc ebben a játékban. Mondjuk előtte nem ártott volna menteni egyet. Jó, igen, tudom forgatni a kamerát, whatever. Next. Block negates a portion of incoming damage. Dodge chance of dodging. Armor protecting layer. Fully restored every turn. Az érdekes. Health decimates when you force to 0. Primary points. Active abilities, reaction abilities, secondary points, move points. Tehát akkor van primary pont, meg secondary pont. Nekem van 2 primary pontom, 1 reaction pontom, 8,5 move pontom. Jó, a secondary pont az nem derül ki, hogy hol van. Hát én oda megyek, azt arcon rugom, hát nem is értem a kérdést. Jó, ez semmi hatása nem volt. What the hell? Meghalt. Jó, nem. Csak lement az armorja. Ennyi? Tudok még valamit csinálni? Szerintem nem. Save the punch. Choose to react. Block. Ezt neked. Áú. Na most ő is ugyanakkor elütött, mint én. Stunning blow. Hoppá! Az ott egy sebzés volt. Másokat viszont kikerülte. Ja, és ő kimaradt egy dobásból szerintem most. Mert stunoltam. Ez rendkívül izgalmas. Nem vetném el a vadászfegyveremet, mert az ott van a zsebemben. Már nagyon kevés HP maradt. Nekem is. Szia Csap, szép estét! Bocsi Csapsz, végül nem Warhammer 3 volt ma. Úgy gondoltam, hogy túl közel volt az a 2 Warhammer 3, úgyhogy megcseréltem a streameket. Csütörtökön lesz Warhammer 3. Hey, a winnings! $200 szereztem. Jó, akkor viszont, akkor szerintem ezt mind kifizették nekem, ezt a dolgot. Na, itt van a dollárod. Shut the fuck up. Splendid. We can go now. By the way, where's your suitcase? Igen, az még nincsen meg. Ez a térségasság. Dolgozom rajta, oké? Okay?
Ó, csatlakozott a bandámhoz. Nem akarsz jönni? Na, ez az. Van parti most már. És akkor most megyünk és felveszek a szart. A tingit. A cuccaimat. De előtte tolvajlás. Ó, előjöttek valami állatok. Jesus! What the hell are those? Patkányok. Ez egy patkány, az for sure. Na, itt van. Azt kell neked rohadnyeg. Jó, az nem veszett most HP-t. Csak most tudok lépni mikkel. Vagy hát cselekedni. Jó, egy patkánynak Sanyi. Szerencsére úgy látom, a harc után visszatöltődik a HP, szóval ezzel nem kell foglalkozni. Dodge! Nem elnyomorult patkány, hallod? Azt még egy dodge, beszarok. Itt egy punch. Hogy álltok az előkészületekkel, Chaps? Karácsonyi előkészületekkel. Victory! Még több pénz. Nagyon gazdag leszek, mire kijutunk erről a területről. Angry man confronts you. You better have an expression for reactions. Uh-oh. You think stealing is a joke, punk? Get ready for some not so funny consequences. Megpróbálom megdeceptálni. Jó, sikeres volt. Jó, a többit is kifoszthatom? Tessék mondani. Vagy most már... Van egy autóment is vajon? Igen, az F5 az autóment. Vagyis a quick save. Cranial voodoo stuff. Ezt én nem fogom tudni használni. Small healing potion. Na most már beszélünk. Top dollár. My luggage is definitely not here. Take a look at this mess. Spot any of your stuff here. If they lost in the unwoven filament, I'm going to shoot someone in the leg. Lol. I reckon the local authorities won't take too kindly to our meddling. My take is simple, never make any threats you ain't ready to back up. Let's check the luggage belt, it's gotta be there. Let's. De addig ezt is kifosztom. Kukát is. Crying Mother. Még egy bullshit. Várj, mit kellett megkeresni? Ja, valakinek a cuccát kellett megkeresni. Aha. Totál nem felejtettem ezt a feladatot. Szóval nem találkoztam senkinek a cuccával. Reinforced Travel Boots, plusz 2 armor. A mostani az 0.1 move point és plusz 1 health. Nekem ez jobban tetszik. Viszont felveszük a rifle-t. Más szerintem nem tudok. Beszéljünk a síróanyával. Szia Ivet, szép estét, mi a helyzet, tök jó, hogy itt vagy. Mi újság veled mostanában? The sound of a weeping crow louder and then quieter. Passerbys cast cautious glances at the crying woman, yet no one approaches her. Jim! My Jimmy! I'm such a terrible mother! Féleltem az elsőt. Az observation-t. What happened? Who's Jim? My son! We just arrived at the ship. I turned away for just 5 minutes and he vanished. A fresh cascade of tears courses down her face.
Menj a zsarukhoz. I asked, but they simply shrugged. Don't wish to trouble other travelers. They don't care about newcomers. He's just a little boy, you know. A good little boy. All alone in this unfamiliar city. My poor Jimmy. Oké, hogy néz ki. Mick elkezdett tisztelni ettől egy kicsit jobban. He's a bit shorter than kids of his age. I always tell him that breakfast is important, but he... The woman lets another sob, but then composes herself. Wipes her tears and articulates her words with great clarity. Blonde hair. He has blonde hair. And he was wearing a red vest. I believe he's a very, very frightened right now. My Jimmy. He's not used to being away from home. Jó, megkeressük Jimmy-t is, goddammit. Kurvák, tudja... Mi? Szia, Balú, mi helyzet, tök jó, így vagy, köszi, csapsz. Zsurnál. Ó, tetszik a zsurnál. Ez tök jól néz ki. The missing boy. Interviewed possible witnesses. Flower cleaner, policeman. Ezek itt vannak velünk a szobában. Tovább kell haladni hozzá. Aha. Jó, it's fine. Beszélünk az automatonnal, vagy mivel. A police officer in a flashy tech outfit stands on the stoop, engaged in a quiet tete-a-tete with a man. For some reason, this piques. Most tök máshogy beszél a narrátor, mint eddig. What the hell happened? Delivers a parcel to the officer, who accepts it with a subtle nod before passing something back. Hoppá, valamit kicseréltek. Valami nem oké. Valami gond van itt. Valakinek vaj van a füle mögött. Listen up, partner. I gotta sort a little something out with Jimmy. But I'll be back in 2 shakes, don't you worry. Jimmy, de hát pont Jimmyt keressük. Ez egy másik Jimmy? But ain't you the one smuggling dangerous contraband into the port? Jó van, menjél. I had a feeling we were gonna get along. The cop startles at Mick's exclamation, his countenance darkening as he looks up at the imposing giant. It's abundantly clear that he's less than thrilled by Mick's... Nem örül neki, hogy ott van a Mickey. What do you want, Mortensen? Jimmy, you owe me a little something. And since I'm in the neighborhood, I thought I'd cash in. The policeman's face grows another shade darker. A rendőr jön neki eggyel. Onto his face. Yeah, I think we need to have a little one-on-one off the record. The policeman nods pointedly in your direction. The policeman's eyes are darting about, and he's breathing in harsh gasps. Megdobtam az observation-t. My partner likes getting down to brass tacks. Knew we were on the same page, buddy. Without ever taking his eyes off the policeman's, Mick wordlessly extends an open hand. Jimmy hesitates, but only briefly, his gaze snapping from the towering giant to you, then back again. Finally, he lets out a És merre tovább, hogyha nem nagy titok? Egyetemügyileg. Kaptuk valami csomagot közben a rendőrtől. Mick grins with satisfaction. And keep this between you and me, all right? Not a word to another living soul. I understand. I'm not a kid in short pants, you know. Meg kell szólni, hogy ha együtt akar velem dolgozni, akkor mondjam erre, hogy mi a vihar volt ez. Every now and then, I can touch him up for something good. He ain't as rotten as some of the other cops. But you gotta show backbone, or he'll rob you blind. Hold on a sec. Na, még mindig valami dolga van. Mick carefully unwraps the parcel to reveal a tiny heap of crystalline powder. Egy kristályszerű port vette elő abból a csomagból, amit
amit kapott most, és hát felszívta az orrával, ahogy az várható volt. Thankfully, one of them flying critters was a friend of mine. Mick expertly snorts up a dose of orphan. Orfumnak hívják. Totál más, mint az ópium. BG nemzetközi gazdi, most megemelt info és matematikai egység következik. Az nehéznek hangzik. Tehát ez egy olyan drog, amit erősebb és jobb lesz a reakciót, de utána nagyon-nagyon fog fájni. És nagyon addiktív. Nem, köszönöm, hogy most nem kérnek. Jó, ezt örülök, hogy meg tudtuk beszélni. Menjünk, keressük meg a gyereket. Flower girl. Good day, sir. Give a bouquet. Freshly plucked flowers that keep their charm for days. Mom, did you happen to see a boy about 7 years old, blonde hair, wearing a red vest? There were a couple of boys around here earlier. They were scrounging up some trash. I thought they were beggars, so I slipped one of them a coin for bread. Kids, you know, they don't have somewhere else. Biztos izében lesz a gyerek. Az árkádban. Játékteremben. Ott egy madár. De ott van még loot is. A loot fontosabb, mint a madár. Egy charming classic hat. Oh, végre teljes lehet a neckbeard felszerelésem. Ja. Puk. Ez fantasztikus. De örülök, hogy van neki izénk kis rendesen látszik a 3D-s modellem. Na itt mit akarsz, Bird? Catch the crow. Megmondom Micknek, hogy kapja a madarat. Elkaptuk a madarat. Most van egy madarunk. What do you mean by that? És ezt mit tudok csinálni? A well-formed pet crow with a small tag on its leg that reads Property of C. Webster. Ó, el tudjuk vinni majd valakinek, gondolom. C. Websternek. Imádom, hogy minden kuka tele van KP-val. Szia Dénes, szép estét! Tolvajkesztyűk. Figyelj, amíg nincsen jobb, addig a tolvajkesztyűket is köszöntem szépen. Már pattintom is fel a testemre. És megyünk tovább. A cleanerrel is beszélni kell a gyerekről. Oh, is it there? Did you see a kid anywhere? The damn little bros tipped over my crash can and darted towards the archway like nothing happened. I hate kids. Thanks. Azt mondom neki, hogy thanks. Oké. Ott van egy felkiáltójel, azt hagyjuk egy picit. Nagyon szép egyébként ennek a játéknak a stílusa. Search for the boy near the stairs. Oh, megvan Jimmy! Jimmy, my boy! Upon your approach, the children scatter in fear, fleeing in various directions. Only one boy remains, standing before you. He has a shock of blonde hair and is donning a red vest. This is likely Jim, the boy you've been looking for. Noticeably, the vicinity is strewn with candy wrappers and small toys. A curious assortment. Are you Jim, kid? Oddly enough, the boy doesn't respond to your words. His vacant gaze seems to transcend your presence, lost in the distant unknown. Remains as still as stone, and eerie stillness that almost reflects profound fatigue. Félrettem az observation-t. Megpróbálom még egyszer jobban megnézni. Ez mondjuk megvan. This boy is on the cusp of becoming an abhorred, as evidenced by those peculiar marks on his form. His mother should know it. Na, menjünk haza, gyerek! Kapd össze magad! Silence is your sole reply. Return to the woman with the news. Most tényleg ilyet fogunk ki? Oké. Visszatérek az anyához a hírrel. Crow... Micsoda?
Crow Woman. Lehet, hogy hozzátartozik az állat? Margaret! Margaret! Come to my girl! Don't be such a flipper tickabit! What happened? You're actually a perfect fool, that's what happens. Against my own instincts, I decided to take a chance on a gang of damned elves. In return, my kindness, they smashed my cages. You'll have to help me. Fetch Margaret and the other two who escaped. Oh, van másik két állat is van. They can have gone far. Oh, you pay for any you're able to recover, but they cannot pay in advance. Deal? Yeah, sure, whatever. Ezt még egyszer elmondja. Deal. Perfect. Nézd csak, visszahoztam Margaretet. Excellent work, but my business is still hanging by a thread. Please bring all 3 birds back to me if you're able. Oké. Ezt azt hiszem 100 dodót fizetett, de erről ne idézzetek. Még lehet ott lesz. Ah, de ott van valami feladat, nem megyünk most. Először visszavisszük a néninek a hírt. Meg figyelem, hogy ott egy törp. Az előbb is volt az a törp. Egy kék színű törp, igazából ez a lényeg, mert akkor ő valószínűleg questet ad. Before you, a dwarf stomps in place. He examines the faces of passers-by with a blend of impatience and anxiety. Now and then he casts a glance towards his wristwatch, but swiftly redirects his focus on scrutinizing the passers-by for elusive something. He so deeply engrossed in his pursuit that he appears utterly indifferent to all the bustle around. He's focused on the march of time and the people on the streets only. Féleltem az observation-t. Well, generally, nothing bad has occurred. Might have just overanalyzed it all. Yes, I'm sure that is what happened. On the other hand, nothing good has transpired either. I suppose when something good doesn't occur, it's in a sense a bad situation. It's a bit of a dilemma, don't you think? The dwarf, appearing exhausted, scuffs the ground with the toe of his boot and mumbles to himself. You see, I don't really wish to spare like that, but the situation's rather complex. What's your problem? How can I help? Well, there's nothing to lose, I suppose. The dwarf takes a deep breath and begins to tug at his beard, as if trying to figure out where to stand. His thoughts are probably too exciting and hectic. You see, I'm here waiting for a rendezvous. At least I believe I'm waiting for one. Maybe it wasn't supposed to happen. The lady of my heart is tardy. Not for a long time. Only 6 hours. I'm quite willing to wait as long as it takes. She's so breathtaking. I'm just worried that she might get lost, or disorientated amongst all the hassle and bustle. And I don't even... You see, we exchanged correspondence. Never met in person. Today's our first encounter. And we agreed to meet her precisely 6 hours and 14 minutes ago. All I know is that she's expecting to be wearing a white dress. That's all. So I'm standing here, looking for her. I absolutely can't leave. While she's rising in up here. Just think about the impression it would leave. Szóval egy nőre várt, vakrandi, első alkalom, annyit tud, hogy fehérben lesz a néni. Deal with this drama yourself, I'm out. Segítek inkább megkeresni. I would be profoundly grateful if you had. If by some chance you met her, plus tell her. I'm here. I'm waiting for her. And I'll wait as long as it takes. Cool. Cool, cool. Még egy küldetés. Absolutely it's fine. Menjünk vissza az anyához, aztán majd dealünk ezzel a bullshit-tel is. Imádom a hangot, Balázs, meg amikor egy nőt akarsz megszemélyesíteni. Köszönöm, I guess. Have you found my little Jimmy? I found him. Really washes over her as she clutches her face with her hands and exhales deeply. Oh, thank goodness. Where is she? Where is he? Jimmy's safe. He's near the ark. Just go quickly. Something strange is happening with him. Thank you for finding Jimmy. I can express how grateful I am. She sobs even more intensely, then abruptly transitions to laughter. The stress has evidently taken its toll. Ultimately, she regains her composure and conveys a heartfelt smile.
Here, please accept this. It's all I have to show my appreciation. You are truly a kind soul. No one else even stopped to help. Ez mit jelent? Ja, kaptam... By the authority vesting to discreet when it is a... Kaptam 2 XP-t, $1, meg egy Eclectic Voodoo amulettet. Oké. Thank you. De mi a helyzet a Love Story-val? Nekem azt mutassad, hogy ahhoz hova kell menni. Ott vannak nők fehérben. Csak ők lehetnek. Ó, megdobtam az Observation-t. Sobbing. De miért sír? Wow. Jó, ennek nem volt sok értelme. Hát itt csak ezek a hölgyek vannak. Ő azt mondja, hogy hagyjuk békén. Oké. Okay. Várj, ott van valaki. Ó, ott van valaki. You're looking at her, without a doubt. A statuesque and tall woman in white gown appears to be looking around with a mixture of confusion and fright. Her fingers unctuously crease the fabric of her dress. She's a giant. Unaware of your approach, the lady continues to shift uneasily from side to side, evidently struggling to locate a suitable vantage point. I'm looking in the direction of the dwarf. He's waiting for you for a long time. She hesitates for a moment, but then proceeds to unleash a torrent of thoughts have been simmering within her for the better part of the last 6 hours. I saw him indeed, and I saw you two talking, and I understand how it all looks, but it's just ridiculous. I'm a giant. He's a dwarf. I mean, look at us. I'm not so sure anymore. Giants are fiery passion, an unending search, and I'm afraid he won't be able to handle my temperament. I just forever yearn for something he cannot provide. What will society say? Imagine all this judgment to glares. I'm even embarrassed to approach him. It's as if the entire city is watching us. It's not that he's dwarf. He just seemed different to me, you know? What if he's not what I anticipated in other aspects? What if he's a bully? I don't know. Ma'am, he's definitely not a bully. Várj, meg kell persuálni, úgy érzem. Ez 50%. Féleltem a persuasion-t. Shit. Oké, shit's fine. Még ezt tudjuk valahogy megmenteni, ezt a helyzetet. Beszélek a törppel. Please, you're succeeding in finding her. And I don't know what I do. I'm ready to declare anything for this meeting. Help lovers to meet. Ó, nem akarok lopni. Elnézést. Félre kattintottam. Jó, de hogy? Követem a csillagokat, gondolom. Veszek virágot. Meggyőzöm, hogy nekem a virágot. Oké. Kaptam egy romantikus virágcsokrot. Ez eddig nagyon jól alakul. Ó, meg kell kérnem szerintem a bandát is, hogy segítsenek. Yes, can I help you? Melyik a legjobb? $6. Megpróbálok persuasion, és remélem, hogy utána tudok fizetni, hogyha mégsem jön be. Jó, bejött. Elmondtam, hogy a szerelemről van szó, és ez minden pénzt megér. There you are at long last. Might it by the destiny has perchance guided you to her. Hand the bouquet to the dwarf. Vagy less words, shorty.
Sing them all to her. Oh, well, this is so thrilling. I mean, I share a portrait with her, but suddenly his hands clench into resolute fists. He slaps himself and swiftly adjusts his attire, fixing his gaze upon you with unwavering determination. I, myself, have advocated the valorous pursuit of life, loving my patrie. So let's go. I'm ready to fight for it. Hát jól halad. Ó, ez úgy néz ki ez a törpe, mint Viktor. Méretre is. As soon as the music stops, you see the dwarf and the giantess rush towards each other, start kissing. One might find it rather poetic, wouldn't you agree? Who knows if these wholly contrasting and eccentric personalities can weather the trials ahead and keep their love alive. But they are together now, so you must have done a good thing. 100 XP, egy darab dollár és egy fighter's chest. Ez hasznosnak tűnik. Swindler's jacket, 6 health, 2 armor. Ez 10 health, 5 armor. 1 block, mínusz 1 move pont. De nem tudom felvenni. Nem tudom felvenni. Steam Mechanic használhatja. Én nem Steam Mechanic, nem, én Diesel Engineer vagyok. Mik, te mi vagy? Ó, te Steam Mechanic vagy, nagyszerű. Akkor ezt most átküldjük neked. És akkor ő nem fog pucéra mászkálni-től kezdve. Az bizony, amit keresek. Let's actually go. Jó, már is jót tettem a világban. Az játékot lehetne valami japán randi szimulátoros játékot, aztán minden személyisége ötletne belőle. Nagyot röhögnék. Hát ez valószínűleg nem lesz sajnos. Nagyon magával ragadó, hogy átéled a szerepeket. A szerelemért mindent meg kell tenni. Meg a jó streamért is. Jó, először szeretnék lootolni. Aztán megnézzük, mi a helyzet itt. Nice metal scraps. As opposed to not so nice metal scraps. Thieves Gloves, olyanom már van. Bandit's Cap, plusz egy armor, 5 deception. Szóval tudjuk adni Mikinek? Szerintem mi lenne hozzá? Ja, azt nem tök jól áll. Mi itt a commotion? Szia, Manó! Mi a helyzet, tök jó, hogy itt vagy? Ő egy nagyon részeg törpe, egy nagyon szomorú is egyben. Valami nagyon elcseszetett. Stop bothering me! Damn it! What do you want? Your bags? Nobody cared a fig about Finley McClatchy as long as everything was working. Nobody! Only when it all broke down did they start going, Finley, can you help me with my suitcase? Finley, can you find my purse? What do you want? Let me guess. Is it luggage? Ő szomorú, mert senki nem érdekelt, hogy ki ő, amíg működött a rendszer, és most mindenkit érdekel, hogy miért nem működik a rendszer. Én mondjuk ebben nem látok olyan nagy hibát, de megpróbálom, ebben a logikában megpróbálom meggyőzni. Elmondom, hogy segítek neki. 60-at kellett dobni és 59-et, szóval... Jó, egy híres rendező érkezett 2 nappal ezelőtt. Ő egy színész akart lenni. Hogy mosolyogjanak, mikor meglátják az emberek. Ez egy nagy esély volt neki, de a rendező csak megfogta a csomagát és ment tovább. Rá se nézett. Szomorú. Hát lehet, hogy sietett. Jó, erre még nem gondolt.
How could I ever think poorly of Richard Maxwell Gracefield Parisi III? Szóval meg kell találnunk ezt a dúdot. És akkor megkapjuk a csomagot. Oké. Addig a többit kilútolhatom? Azt megpróbáltam feltörni, de nem túl jók az esélyek. Tehát. From the very beginning, pick up your luggage. Ja, hogy ez meg is jött. Csak meg kellett ígérnem, hogy megkeressem a csávót. Mert akkor... Ez egy freebie volt. És akkor most beszélünk Mikkel. Mikivel. Now that you've got luggage sorted, it's time to move into the next... Vagy sorted. Time to move on the next phase. Because of the recent problems with the train, the city's main gate is under police lockdown. Sneaking your bag through isn't gonna fly. That's where Simon's genius plan kicks in. You're gonna pose as part of the theatre crew who's been hired to welcome the newcomers. That's a move. Hogy jutunk át ezzel a police checkpointon? The troop can access the tattoo hold ports via the staff entrance. No one's going to give you a bag second glance there. De hát nem is vagyok színész. You don't need to be an actor. You're stepping into the shoes of the director's assistant. Easy. Alright, what's your plan? We secured an assistant's badge for you. The theatre director will be hanging around the square. Find out what he needs, run a few errands for him, then saunter right through the gate for workers, just like that. Mi van a madarakkal? Azt így elengedtük azt a dolgot, hogy megtaláljuk a varnyakat? Mert azóta nem láttam semmit. Jaj, itt a Crowwoman. Akkor lehet, hogy azért nem. Clyde Braveview. Érdekel az könnyű pénz? Hogy ne érdekelne? This young man looks very relaxed. Undeniably so. Hey, mister! Push your damn cart over here, will ya? I'll give you $5 to race in advance even. Shouldn't you do the pushing? Perhaps I should, in theory, but my family will do manual labor. This thing with the cart was my father's idea. Set it up so I could learn how to work. There's an automator attached to it that monitors how much luggage is moved over the course of the day. Listen, mister, there's no reason to overcomplicate things. Just move the cart a little ways and you'll be much richer. Mockery. Na végre használtam a képességemet. De van technology-om is. You could use an elastic band and a spring to roll the cart back and forth. You're a genius, mister. Now I can stop giving my parents' money to strangers. Start giving it to dealers. Okay. 0-tól 100-ig ment elég gyorsan. Hey, take it as a sign of my gratitude. $5. Hát ez easy pénz. Ott láttam, hogy loot volt. Majdnem elmentem a loot nélkül. Jesus. Itt is rengeteg loot van még. Megjött az anya, meg a gyereke. Egy revolver. Okay, I guess. Old light boots. Még több pénz. Színváltó gyűrű, aminek 250 arany az értéke, vagy $250 az értéke. Swindler's Pants. Ezt mindjárt megnézzük, hogy az jobb-e, mint a mostani nacim. Mostani nadrágom, az is egy Swindler's Pants. Mi az egy Mickeyvel? Mickey mostani nadrágja, az Mick's Pants. Jó, ezt mondjuk annyira nem lep meg. Melyik jobb, a Hunting Rifle, vagy a Revolver? 4 plusz 1d4 damage. Ez 8 plusz 1d 10 damage. Reload pistol. Trick shot. Surprise blow, reload rifle. Ott a másik varnyú. Vagy hát 3 van, szóval ott van még egy varnyú, és meg kell még egy varnyú.
Miki, kapd el a varnyút. Miki elkapta a varnyút. Most hát csak meg kéne keresni a harmadikat, nem? Metal overlay for boots. Can be used to create steam power boots. Majd keresni kell egy eladót is. Nem lehet felmenni egyelőre. Igen, mert ez most le lesz zárva szerintem, amíg nem csináltam meg a küldetést. És akkor majd úgy tudunk bejutni. Itt egy traveler, akitől lehetne lopni, de miért akar... Steam Hammer, holy shit! 6-os strength kell hozzá, de szerintem a Mikinek menni fog. És én ezt... kezd betenni az inventory-m. Ó, nem, várj. Nem, még rengeteg része van az inventory-nak, ami nem telt be. Ezt is átadjuk Mikinek, mert szerintem nincsen kesztyűje. Ezt is átadjuk Mikinek. De van kesztyű egyébként, Fighting Bandages. És ő bizony tudja vinni magával a Steam Hammert. What's mi? Dear Rudolph, I am energized to hear your birdwatching project doing well. I hope you managed to locate all the birds you pursue and then more. As for your proposition for a meeting, I'm happy to oblige. Name the date and place when I will come to discuss your interest face to face. Say hello to Mr. Darcy from me. Best regards, Dan 10. Most itt van Rudolph is. The middle-aged man is muttering angrily under his breath. As you move closer, you realize he's cursing at himself. You're such a dumbass, Rudolph. How can I be such a numbskull? Hello there, what's the matter? I had a chance to meet someone who shares my passion, but I bungled it. But it seems my luck might still return. You look like the sort who'd help a person in distress. See, I have a pen pal named Dan 10. We are both avid birdwatchers, and he was supposed to meet me here in person. I'm afraid he's lost, and I can't leave this place in case he comes. Nagyon ismerős ez a küldetés. Ez pontosan úgy hangzik, mint az előző küldetés. Could you keep an eye out for someone who looks like he's lost? You should spend all day waiting around. You ought to go home and write another letter. Ez nem hangzik jó tanácsnak. Buddy, there's nobody named Dan 10 in this town. Have some self-respect and go watch some birds. Okay, that's a funky name, inkább csak ezt mondom. Nothing funky about the name. If your bird seems odd to you, it just means you need to get out there and see more of the world. No problem, I keep my eyes peeled. Itt sert árulnak. De nem látom a madarat, pedig szinte biztos vagyok benne, hogy itt meg kéne találnunk. Visszaviszem ezt egy madarat, és a többit majd meglátjuk. Menők ott lent azok a gépek. Itt a madár néni. Itt egy madár. Ez $10 ért. Hát viszont azt hiszem, ez ennyi volt ez a biznisz. Na jó, beszéljünk a... Ki volt az valami rendezővel? Rákos rendezővel. Bár itt van John. This disheveled young man is plainly distressed. He's breathing heavily and clutching a bottle of colorless liquid to his chest, as if someone might snatch it from his trembling hands at any moment. You must help me. I know how it looks, but I promise it isn't alcohol. In fact, it's my dear friend, Jane Cola. What? Jean recently started dabbling in magic. She didn't show up for her lunch today, which was never happened before. I went to check on her and found this bottle in a steaming pile of clothes. It was still warm. Oh, my poor Jane. We must help her. You must help her. That's what you get for messing around with dirty magic.
Én együttérző vagyok. John's panic expression excited as the weird bastard of alcohol begins to talk. Hoppá. Did you say moonshine, you ugly lump of last year's yeast? I bet you couldn't barrel-aged gin from stale kerosene. I know it! Then there, let us help you. Let me just have a tiny sip. Akkor mi történik? Yeah, why don't you try, and then make sure you spend the next few days flat on your back with alcohol poisoning. Jó, ez egy jó beszélgetés volt. Örülök, hogy ebben részt vettem. Ó, itt még át lehet menni. És ott van valami robot. Mert robottal még úgyse beszélgettem végül is. Denton! Ő lesz Denton! This automaton looks rather shoddy. The serial number DA-N10 DA-N10 is scratched into a metal plate on its side. The machine head is pivoting from side to side, apparently stuck on some internal process. You seem lost. Is something wrong? I have to deliver a letter, sir, but there's no mailbox at the receiving address. I cannot proceed. The serial number looks familiar. Először elviszem a levelet. Nem, megkérdezem. Sikerül-e? Ó, sikerült. After a brief deliberation, you clear where you've seen this number. It's suspiciously similar to Dan 10, Rudolph's birdwatcher's missing friend. Are you Dan 10, Rudolph's pen pal? The automation does not immediately respond. You could swear you actually hear the gears grinding in his head. You are correct, sir, but I must clarify that Rudolph knows more slowly through our correspondence. Knowing my true identity may cause the customer discomfort. I prefer that the recipients of my letters feel good about my services. I can deliver the letter for you. I know Rudolph personally. To abdicate my duties in this manner contradicts my general delivery protocol. However, a different protocol stipulates that I must take responsible steps to overcome obstacles to the completion of my duties. Very well, please accept this letter and deliver it to Rudolph, sir. Oké. Ezt jól, hogy könnyebben menni, mint gondoltam. Let's actually go. Ha érdekelt ideket, hogy lehet a vasdal mozogni, nem. Nem mondom meg, nem. Igazából az, hogy nem lehet. Ez a szomorú helyzet. Na Rudolf, van egy levelem számodra. Did you manage to find my dear friend? Yes, I found him. Then is a postal delivery automaton. He wrote your letters because they were ignored at the Amateur Birdwatchers Club. Vagy hazudhatok. Nem. Legyünk tiszták és egyenesek. Failure. Oh my, what a joker you are. Imagine an automaton with an appreciation for birds and long philosophical discussions. Still, thanks for the letter and the good laugh. Bye now. Jutalmat meg majd a nagyanyám fog hozni, mi? Micsoda egy bastard. Semmit nem adott. Dentonnek mondhatom, hogy adjon akkor ő pénzt. Szeretnék pénzt. Money please. Money please. Még ott van Denton, de nem lehet vele beszélni. Akkor mindegy. Na mindegy, folytassuk a direktor küldetést. Elvileg valahol itt van, akivel beszélnünk kell. De én aztán senkit nem látok itt. Ott a madár! Kaka! Kaka, indeed. Jó, megvan a crow, még ezt visszaviszem gyorsba. Aztán intézem a többit. Robottól pénz, ez nem a félkarú rabló. Ez a félkarú ingyen intéztető rabszolgatartó piece of shit. Ő az. Magic Tech Meter. És most balance-ben vagyunk. Ez a játék lehet, hogy érdekes egyébként. Jó, megvan az utolsó madár is. Goodness, if a citywide party was to be thrown in someone's honor, you would be my first choice. Many thanks, charming stranger.
$30 meg egy bandita sapka. Oké, nem mondom, hogy ez volt életem üzlete. Van. Ott ő lesz. Nem tudok vele beszélni. De tényleg ő az. Jó öreget narrátor, üdv megint itt. This is unthinkable! Absolutely not! I'm not going to do it! Your edits are a mockery of the performing arts. Richard, it seems you misunderstood me. Whoa, not so fast, fella. It's Richard Maxwell Gracefield Parasy the Third to you. That's Parasy with an E. Jó kis direktorus jelző, mégis kész a repertoár. Azt most nem tudom igazán jól. Ezeket sem tudom jól. De az végképp nem. De majd megpróbálom. De az nem szokott menni. Plusz ez nem illik ide. Most azon megy itt a dolog, hogy átírták a darabot, és ez nem tetszik a direktornak. You're making me dizzy. I think I'm going to faint. That's the end of this conversation. I trust we understand each other now. Oh, my vision is going blurry. And my legs, they're failing me. Oh, I'm going to pass out. Richard Maxwell Gracefield Parasy III closes his eyes and dramatically flops to the ground. The syndicate envoy bends over and discreetly places a folder full of papers in the director's hands. Then, after spitting disdainfully to one side, he departs, leaving the director to his famed... Ez csávó a Baldur'sból, aki a szemet adta. Voltron, vagy hogy hívták? Alright, mister. As you watch, the director's right eye opens the merest crack. Follow, azaz. Each lid rising cautiously. His gaze fixes upon you for a moment. That imbecile is gone, right? The goddamn ass licker. He's going to pay for his gibberish on me. A douchebag who's never even had a manicure. Can you believe it? Richard Maxwell Gracefield Parasy III, in his characteristically nonchalant fashion, fans himself with a thick folder, yet his gaze remains locked on Mick. Ah, Mickey, a radiant Rosie. And who's this you've got tagging along? I'm running a smidge low on those little picnics, like. But give me 2 sunrises and we'll be flying high again. Richard, can't you ever keep your trap shut? That's got nothing to do with our business right now. Got it? I see. What do you want? Assistant? Én vagyok az asszisztens, megmondtam neki, amúgy ilyen inkonzekvens a pretől zajlik. Where the heck have you been? No, don't answer that. I don't care. The whole place is going to hell. The local branch of the syndicate wants to make changes to my script to please their big boss, the head of the Eastern Syndicate. My script of my play. They want to murder my entire artistic aesthetic with their propaganda. Moreover, there's no way the actors can learn new lines in such a short time. Especially these actors. Have you seen them around, by the way? Richard Maxwell Gracefield Parasy III wrings his hands nervously. But when his gaze returns to you, his eyes come to a sharp focus. Why are you still standing here? Why aren't you racing around solving my problems and carrying out my orders? Can't you see? They're all drunkards. Nem jók a színészeim. I repeat, never
work with a provincial troop ever again. It's almost showtime, but I don't see them getting ready backstage. Mindenfelé mászkálnak. Akkor, miután megkerestük a varjakat, most meg kell keresnünk ezeket a jóskákat is. Here's a list with all their names. Bekamuzhatom, hogy kell pénz. Ó, viszont meggyőzhettem, vagy rávehetem, hogy Finley McClunchy-t is vegye. 80-at kellett volna dobni, és 81-et dobtam. Csí. Ez rossz. De közel voltunk. Szegény srác. Hát most őszintén sajnálom. Observation sikeres volt, akkor szerintem megvan az első színész. A distinguished lady, through her war paint might suggest otherwise, is cursing to herself like a stevedore in a double shift. It seems she's been fighting a sealed suitcase for quite some time and losing. The good madam is understandably a bit waxed. Damn it all! Not a goddamn cheap nail! Got a lie, darling. My nails are absolutely shot. This is me trying to kick the habit, if you can believe it. I was convinced they were going to rob me of the role of Violetta, whispering backstage about my age, as if I should take role of her mother. The audacity! But that Gracefield Parisi, such a sweet man, still see the stars in me. He's a real professional. I'm looking for Madame Primrose Pennell. She's needed on stage right away. Darling, do you take me for a fool? What am I supposed to do with the dress? Do you expect me to lead up on stage on these wrecks? That damn gown is trapped in this blasted container, and this infernal is intent on defying me. I'll open it for you. Why, thank you, my darling. Much appreciated. Ó, Miki 100%-ra ki tudja nyitni. Akkor let's go. Most kinyílt? At last! You have my heartfelt thanks, my dear. But the spotlight beckons, and I mustn't keep it waiting. Ta-ta! Jó, egy megvan. 3 to go. Watermelon seller. Ennék egy watermelont. God, I sir. In fact, a marvelous day to purchase a ripe, shiny, grand little watermelon for your pleasure, yeah? The waterman among us throws you a sauce wink. I'll give her a smack. Hard as you like. You enjoy this, don't you? Watching folks spank your watermelons. The man's eyes darts hither and yon, anywhere but in your direction, as he nervously twiddles with his shirt collar. But when he's recovered his composure, he winks at you again. As long as you're buying there, sir, I'm a chucking it, spank it, squeeze it, treat it any which way you see fit. De veszel tőlem dolgokat egyébként. Ó, rengeteg watermelont árul. Ő nem viccelt. Megveszi tőlem ezt. Ez most tradingben van. Barter. Barterben van. De nincs pénze. Szomorú. Akkor nem üzletelünk. Jó. Még egy kis loot, és aztán megyünk a következő ekért. Már annyi healing potin van, és harc az még nem volt egyszer sem. Egyetlen egyszer volt harc. De az sem volt annak nevezhető. Landon Baxter, ő a következő bácsi. Féleltem az observation-t. Landon Baxter is muttering to himself, gazing down at a sheaf of papers in his hand. Looks like a script for a play. Well, I sure shack this scene for this, didn't I? He doesn't notice you approaching. Excuse me, Landon Baxter. I am. I saw the hapless actor in the long-forgotten theater. May every one of them be damned. So, where are they anyway? Director is looking for you. Fuck him and his random bumps. Tell him that. Make it loud and clear. Do you have a problem with the theater? Yes, I have a problem.
They want me to play some damn mage. This Nerio guy in Aberrant. Can you believe it? They're asking me for me, Landon Baxter, 3rd gen technologist. I didn't sign up for this crap. I'm sure as heck I ain't gonna do it. Oh, brother, you get it alright. I couldn't face my parents after that. They disowned me for sure or worse. I might never get a lead role in a play again, you know. Did you know actors who portray the villains get paid less? What's your take on that? Overreacting, intimidation, $60. Próbálj meggyőzni. This person is angry. És aztán én mit csináljak? Fail. Oké. Okay. Screw. I come back later. Megpróbálom csak benyomni a haveromat ennek a törpnek a helyére. Itt meg a harmadik van. The elf is resting on a bench. Elf on a shelf. Squinting contently in the sun. The pointed tips of his ears move slightly in time with the music. In his left hand is a glass of bubbly golden wine. As he is about to speak, he raises his right hand and delicately presses his index finger to his lips, urging silence. Excuse me, are you Elaine Feline? The theatre director needs to speak with you. As should be abundantly evident, my dear. My dear, I am engaged in matters of high importance. At this very moment, I am immersed in the ethereal harmonies of my people's ancient music. Disturb me not. The elf raises the glass in his mouth again. However, only a few drops remain. Ah! How tragically unsurprising. The wine ran dry just as you arrived to intrude upon my moments. You've marred the splendor of my final sip. Indeed, I am Elaine in the flesh and glory, but let it be known, my transcendent talents shall be denied to Mr. Gracefield Parisi until he adheres to every nuance of my exquisitely detailed writer. Such is the price of excellence. Elaine gestures emphatically at the empty wine glass. Lamentably, I suppose I must reiterate. A room with a vista of the endless ocean. A robe of the most exquisite velvet with my legendary name, Elaine Feline, sewn in golden thread, and a bottle of wine that does justice to my genteel tastes. Honestly, a simple competence, too much to ask. Lo and behold, I see a room and a robe, but where, pray tell, is the wine? I shan't speak a single line, nor strike a dazzling pose without it. I have even better! Moonshine, purest baby's tears, will that suffice? Oh, van a moonshine. Remek. The elf is less than thrilled with this development, but he accepts the moonshine. At least it's the strong stuff, and I can find some cucumber to go with it backstage. Very well. I agree to your compromise. Hark! My lustrous debut calls to me. Until the curtains rise, adieu. 2 megvan. Próbálok még egyszer beszélni a direktorral. És a Baxter helyett lehetne valaki, aki nem egy vanker. Valószínűleg szerintem ezt buktam, ezt a Persu dolgot. De nézzétek, meg kell próbálni a haversrácért. Jó, nem lehet sajnos megmondani neki. How sad, how utterly disastrous. Akkor gondolom London Baxternek most fizetnem kell pénzt, hogy menjen szerepelni. Itt van Dora és Fakofoljál. Oh, we should say that at the start of the dressing room, my golden. És akkor most vagyunk meg.
Have you solved my problems yet? Yes, it's all done. Took you so long. There's only minutes left until the show starts and the actors aren't ready. There wasn't any time for them to study the Syndicate's nightmare script. This is going to be a disaster. Ó, fogadjuk, hogy sugó leszek. Already. My Violet forgetting her lines in front of everyone. Listen, you're my last hope. Yep. I need you to work as a Sugó leszek. prompter. I'm sure you can distinguish between my masterpiece and the Syndicate's disgusting propaganda. Well, this has got to be your magnum opus. Did you say something, Giant? Go to the prompter's booth and get to work. And hurry up! Hey, hello there, fiery gentlemen and divine ladies. Gondolom, akkor között kell válaszolni, hogy mi az, amit ő írt, meg mi az, amit átírtak. És hogyha nem jól sugok, akkor nem tudok tovább menni. Felteszem. Vagy akkor is le tudok menni, csak akkor ő nem fog szeretni. But that's all in the past. It's time to move forward into the future. Now, hold on tight, my friends, because the real star is about to appear. The boss of the gigantic Eastern Syndicate, the incomparable Wayne Zindo. Take the microphone, Director Zindo, please. Ő a nagyfőnök. Welcome, newcomers to our land. Elég hasonlít. Lehet, hogy én vagyok a fia. Ez a nagy csavar. At this point, I would normally be handing you a glass of wine while we all relax and have a nice chat, but today's circumstances call for a little improvisation. As you may have guessed, we've had a small problem with transportation. The train to New Ark has Hitős Winter Soldier. Don't worry. Letta Jean and her team are already addressing this unpleasant issue. And when our system-wide automation is complete, such inconveniences will be nothing but a memory. You'll reach New Ark eventually, and I guarantee it will be all the more thrilling for the wait. In the interim, the Syndicate has prepared a special gift for you. A drama arranged by New Ark's acclaimed stage director, Richard Maxwell Gracefield Parisi III. Mr. Gracefield Parisi and his troupe will put on a performance of The Broken Heart of the Enchanted Beast. Ott vagyok alul. I hope you enjoy it as much as I know I will. You got the play's script in hand, though not a single line has managed to evade the conspicuous scrawl of a red pen. Zindo's underlings have revised the entire text, transforming the director's vision into an extended series of advertisements. Worse, the actors haven't had time to commit these revisions to memory. Now you must step into the spotlight and guide everyone through the tsunami. Ez a kérdés, hogy most maradunk az eredeti scriptnél, vagy a szindikátus adaptációjával megyünk tovább. Navigate the syndicate's adaptation. Today, you will witness a love story unfold, and a vicious trap sprung, all in a sea of blood. Let this be a warning for any who dare bridge the gap between technology and magic. Neki nem kellett rosszat súgni, neki nem kellett súgni szerencsére. This love's a snare, for magic and technology clash and flare. Their realms apart, they shan't entwine. De most kell súgnom, itt az idő ragyogni. The Warning Clifford House Design, yet text with the Indo, new possibilities now may shine. Én hiszek az artistic dolgban, úgyhogy azt súgom, ami az eredeti szöveg. A warning clear for your heart's design. My sweetest violets, defy this decree. Magic smites thy world's knots to me. Oh, Nerio, the weaver's darkest blight.
Their reckless magic turned day to night. We must respect the laws and ne'er sway. Or risk they'll lead us far astray. Herald, mark my words, thou shalt see. Great power from the rifts mine shall be. Weaver's gifts, I'll claim them all. My might and magic, they shall enthrall. Nerio, beware! This path is fraught with peril and darkness. Heed the thought! Ez nem tudom melyik ezek közül. This path is fraught with peril and darkness, heed the thought, such great power you can't control, vagy pedig in the realm of creation, automatons make their stance. Egyik sem tűnik, úgyhogy rímelne. Oh, Romeo! Hol van a moonshine? Oké, talán az egyes. Such great power you can't control. It shall consume thy very soul. My dear Gerald, thy fears I will ignore. I crave this magic and I must have more. And Violet's my heart's desire. Her love and power shall all conspire. Violet! Fair Violet! I know her well. Her heart is in science, not some spell. To woo her with magic would be a ruse, and such dark intentions she must refuse. Young hearts entangled in this perilous strife, a clash of realms portends doom in life. Azt jelenti, hogy a kettes a propaganda. Their destinies entwined in dark dismay. A balance lost, hearts led astray. Nerio, dear Nerio, we must now part ways. For magic's darkness obscures your gaze. The laws decree, in sorrow we must part. A love so pure, fallen to blackest art. No, Violet! You can't break free, it's clear. My soul is bound to dark magic. My dear. Oh, Nerio! Your transformation's too extreme. An abhorred mage, a nightmare. Élvezitek az előadást? Úgyhogy milyen jó. Ritkán jártok színházba, azért nem tudjátok értékelni. Fogadjuk, hogy nem voltatok mostanában. Beware of magic, upright and fair. It tempts and beguiles, but can't truly care. Love or friendship with a mage are bare. In the blink of an eye, mage turns nightmare. Thank you, thank you. Oh, bless your hearts. Oh, That merci, wasn't my script. merci beaucoup. Oh. Damned artists! Hey, watch the threads. Hey, let go of me. Hey, get your hands up. Do you know who I am? Hey, let me. Most rosszul döntöttem? Ezek szerint. It's a very familiar scenario, my dear. We endure endless interrogations until the audience has spent its money on drinks. There's nothing left to donate to us. Unfortunately, Zindo's people control access to the town, so our chances today are slim. But if you have $80, I might know a little trick to get us under their noses.
Ahogy van-e 80 bucks-om, van 800 dollárom is. But remember, darling, I'm only giving you a way in. Once we're gone, there's no way back. Then those people wouldn't able to be handled an unregistered pedestrian with such a suspicious suitcase. Aztán nem maradt küldetésem már, igaz? Mindent leadtam. Megpróbálom elbűvölni. 5-öt kell dobni. Nem jött össze. Jó, itt van a 80 dollár. Let's go. Jó, my friend. A kis ez szintig bírom, amikor látom ezt az izét, automatont. Sokat tölt a játék, biztos nagy helyre megyünk. Isten mennyire vard. Szintet is léptem. Cranial Woodstaff, Revolver, Lost Play. Ez egy uncommon thingy. Meg 500 XP-n, akkor kezdjük azzal, hogy megnézzük, hogy én ezt a cuccot átküldöm Micknek, akkor az jobb fegyó... Mi, ha nem küldted át? Átküldte. Az jobb fegyó-e? Miért vetted le a kesztyűdet? You absolute fucking piece of shit. Szóval ez jobb fegyó-e? És igen, ez jobb fegyó. És akkor ezt fogja használni. És akkor skill, szintlépés. Oh boy. 5 pontot tudok elosztani. Az Insight-tal nem voltam elégedett mindig, úgyhogy Insight-ra rakom. Micknek meg a... Athletics-re. A szintlépés kicsit underwhelming volt, nem fogok hazudni. De megérkeztünk elvileg a városba, maybe? Hol kell tovább menni? Ja, látom, létre. Micsoda város, azt nézzétek. Majdnem, hogy 20 FPS-en vagyok. De van loot. Crowbar. Vittem, loptam. Book vendor. Good afternoon, I have a great range of products. Would you like to take a look? Yes. A book of fairy tales. History of magic, witchcraft and the occult. Magic crystal ball, instruction manual. És ezekkel vajon lehet bármit kezdeni, vagy no? Ez biztos jó lesz valamire, mondjuk az egyik küldetéshez. Elvileg Simonnal kell beszélni. A térképen rajta van, hogy merre kell menni. Találtam vasat, csak így. Veletek is gyakran előfordul, hogy mentek az utcán és találtok ilyen... Csak így vasat. What the hell is going on here? Damn, just look at that guy. Is that a face or what? Just like my mother-in-law when me and Lizzie were marrying, right? Hey, let us in! Let us in! I must speak to director. Azok zombik? The horrors, pure horrors, I tell you. I've got secrets to tell, dreadful secrets. I've seen them. I have proof. People vanishing, poof, without a trace. Leslie, it's a nightmare. What seemed like a great mind is but a sham. Awful, awful deeds. He's actually a fake. Little ones, old ones, entire families. Technology. Analyze the world followers from a technological perspective. 20-at kell dobni. However, the
Sikerült. Technology must be constant, aren't they? Thus, you can analyze what you see in a way you would dissect a city's sewage system or any other machine. Sikerült, de a narrátor azt mondja, nem vagyunk sokkal beljebb. Assuming they still qualify as such, you observe what appears to be a generator containing an unfamiliar green substance. Periodically, as it bubbles, the creature's hands twitch. Their skin's top layer resembles that of corpses. Igen, ezek hullák. Soft tissue and unnatural color. The degree of decay varies, yet all resemble the deceased reanimated by technology. One wonders if it's truly the case. The dwarf begins to almost drown in the incoherent flow of words. There's no time for that. No time at all. They cloned everyone. Drank his assistant. I must inform him at once. Azt mondja, mindenkit leklónoztak. Leslie Harrington, that's a crime. They're dabbling in horrors, twisting ordinary folk into monsters. Egyszerű emberekből szörnyeket csináltak. Emberek tűnnek el, elrabolják őket a kísérletek miatt. Abruptly a growl rumbles from the frog. Horror grips the dwarf's expression as one of his companions trembles. Valami nem jó. Liquid bubbling within the mechanism on his back. Hopp. Gradually it spreads, enveloping the entire crowd of creatures as their heads Azon már nincsen cucc. predatory glare fixes upon them. No, stop! We have to see the director. He must. Jó, rip. Without warning, the creature flings the dwarf aside. Na, végre egy kis harc. Meeting the ground with a resounding thud, silencing him. The crowd roars into the fray. Oh, fuck! Policeman Jeffrey. Na, én most megmentem Policeman Jeffrey-t. Meg a többieket, és végre használtam a képességeimet. Én elvileg ilyen fegyóval nagyon tudok lőni, igaz? Hátra lépek. És onnan lövök. Rifle shot. Az egy 100%. De hogy arrébb is megy. Jó, surprise blow, reload rifle, és akkor a másik pontommal újra tudom tölteni. Mondom, igen, egy lövés van benne. Jó, most akkor ők lépnek. Duck shot, shots are many in the air. Szerintem nincsen ellenség a levegőben, de te tudod. Miki a tank, úgyhogy őt üthetik. Ütik is. Nem halt meg még a törp. A rendőr nem néz ki jól. Majdnem sikerült az éget leszedni, de nem sikerült az éget leszedni. Van olyan, hogy swing. Concussive blow. Hammer attack. Strong attack with a hammer. Hammer blow with launches the enemy into air and stuns them. Nézzük a hammer attack-kel. Azt mondjuk vitte. Jó, és akkor nézzük a concussive-ot. Itt meg tudom ütni a kettőt is. És duckshotot tudok rálőni a main karakterrel. Tök jó. És nem halt meg. Are you fucking kidding me? Maradt vagy 1 HP-ja. Most akkor el kell lőnöm egyet. Várj, és hogyha rálövök mondjuk arra, és nem is töltök újra, hanem csinálok egy surprise blow-t. Igen, az elég volt, hogy azt kiszedje. Így neki nem lesz igazából, hát egy lövése lesz, mert újra tölt, aztán lő a következő körben. De akkor a következő körben nem is kell már annyit csinálni, mert hát ha ők meg tudják ölni. Nem tudták, oké.
Ha ővel egy hammer-attack-et csinálok... Van olyan opportunity attack ebben a játékban? Úgy látom, nincs. Jó, azt leütöttük, az nagyon király, mert... Most ő lépett volna. Akkor még tudok majd egyet lőni. Vagy hát egy reloadot nyomok, meg egy lövést. Nem volt elég. Hát mondjuk ez kevés lesz, ez az armor sem fogja tudni leütni igazából. Lehet a rendőrök szétszedik. Jó volt. The policemen pause for a couple of minutes to catch their breath. Then one of them speaks to the other, but too softly for you to hear. The one you assume must be Ed nods in response and turns in your direction as Jeffrey approaches you. These city videos, am I right? Thanks for your help, mister. We'll handle it from here. About what happened, I have a few questions, officer. Go ahead, just don't talk all day about it. You sure he's just a weirdo? Look, there's a lot of junkies roaming around this quarter. He was probably messed up an orphan, or maybe the treatment for the iron plague damaged his brain. It's nothing you need to worry about. Yeah, but what about those creatures? Well, the question leaves Jeffrey utterly baffled, eyes glazed and mouth agape like a stunned child. But his partner steps in to rescue him. Jeffrey, we need to get those damn bosses off the street and processed like now. How long are you gonna stand there chatting with these citizens? Yeah, I heard that. Thanks, mister. We can handle it from here. You're free to go. Oké, ott egy jó insightot. Ed was very keen to cut this conversation short, suggesting the cops have no idea what to do next. Ki azok a kísérletről? Ki az a Leslie Harrington? Egy híres technológus. És mi fog velük most történni? Jó, ez hasznos volt. Loot. Némi loot. Semmi igazán fontos. Akkor megyünk tovább. Ott egy kukruszkános bácsi. Most megyek is majd útközben, ha találkozok valamivel, akkor majd foglalkozok vele, de most beszélünk Simonnal, vagy kivel. Találtam aubergine-t, padlizsánt. If you know, you know. Oh, meglátod egy policeman. Nem, ja nem azért. Sir, I'm on my rounds and it's not my work. I'm not your personal caretaker to the hospital. Do yourself a favor and go on your own. How the heck am I supposed to move, you fool? I can barely walk. My wife's in need of a damn doctor. I'm so fed up with this. You brought the prime of your life into this country, and what does it do for you? Not a damn thing. The young policeman shifts uncomfortably, aching to escape, yet his youthful conscience keeps him close to the old man. The moment he notices you, a glint of hope sparkles in his eyes. You! Me. What? He says at you, confused, and then returns red with irritation. Damn you all. Don't waste my time, for goodness sakes. Listen here. Help out this old man. Supposed to be a doc from the local leprosarium, checking on him, but... Not for me, you fool. My wife. For some reason, the doc's a no-show. I can't be sprinting to the doctor for every citizen, mate. I'm an officer, not a nurse. Got patrols to make, or the chief will bury me. Everyone's on edge with the bigwigs in town. Leprosarium just a stone's throw away. You'll manage. Find it and tell the damn doctor to come on his damn rounds. That's it. I'm off. Go, go, you idiot. Back in Mars, eh? The police didn't turn a blind eye to the folks in this city. Properly, he turns around to face you. You there. My wife needs a doctor. Head to the leprosarium and let them know I don't have the strength to babble anymore. The audacity.
Have they lost their minds or what? When they get old, they see what it's like. He averts his gaze and climbs up. As his guts explode the leprosarium, one can only speculate about the level of curiosity among the audience. Na, mondta, hogy meg fog találni majd itt a küldetés. A szükség lesz rá. Úgyhogy a lepratelepre kell ellátogatnunk, ha jól értem, de előtte beszélünk Simonnal, of course. Elvileg valahol erre van a lepratelep. Arra. De először Simon. Simon mondja. Oké, itt kell bemenni. Oi! Bloody hell, are you hearing me? Operator? Flipping hell. Oi, operator! Get me Vinny Peg on the blower, would ya? Now! What do you reckon? I'm just gonna hang about here all night. Apologies, sure. I'm on hold here. Observe closely. A stout dwarf, his beard as fiery as the plumage of a phoenix, is deeply engaged in a telephonic Miért minden törp vörösebben az univerzumban? A raised index finger, the universal gesture to wait. For an ephemeral tick of the clock, the very particulate in the air around you seems to have frozen in time. Oi, Vinny, is that you? Nah, don't be daft. Ő Rat Simon. Tényleg. Emlékszem erre a névre. I get it. You're a bit knackered with these syndicate blokes nosing around. But it's my gear what's been gathering dust in your lockup, innit? Vinny boy, tune in and drop the bollocks. Try and hustle me and you might end up underground, right alongside my contraband. You getting the picture? Hey, Vin? Steady on, Vin. Stay sharp out there, yeah? Oi, how's Auntie Judith? She alright? That remedy I sorted for her, doing the job? Those puffy legs of hers slimmed out yet? Vinny? Vinny? Oh, bollocks. Hey, boss. We're back to give you the lowdown. That gizmo you wanted is snug inside our guest suitcase. The very one partner's holding right now. Nothing but smooth sailing on my end. Oi, there you are. How's the land of freedom treating you, mate? Look at you. I never expected Hilda's ward to grow up so fast. How was the trip? Got a warm welcome, I hope. Ja, igen, kis izével kell felállni oda. Kis sámlival. Oi, look at that. That's how it's done, mate. And that grip, blimey. Mick, that's what you call a genuine continental grip. Fierce, like Darling Nine yanking you by the... Boss, easy there. Whoa. Hey, pardon? Oh, right. What do I mean? Let me lay it out for you, Mick. They ain't got a grip like that in the new world. They're too courteous, all guarded like, know what I mean? There's no true connection. Okay, you can unhand me now, champ. So how was the landing? Everything went smoothly, I trust? You bet, boss. Smooth Hopp, as silk. félreálltam egy insightot. The goods locked in the case. And the case with our visitor. It was a flawless play. And all thanks to my undeniable charm. Despite the warmth in Simon's eyes, there's something obsidian hard in the stare he's aiming at Michael. It's clear, Mr. Simon sees right through Mick's feeble subterfuge. Mickey hazudik, nyilván, de kérdés, hogy mi hogyan reagáljunk erre. Deception. Everything went exactly as planned. 32-es. Féligazság. There was a minor complication, but nothing significant. I'm starting to take a shine to you. That's our style, mate. Straight off the boat and right down to business. All right, all right. However you got here, you're in the fold now.
So let's have a toast, eh? Here's to the pair of us, the grand old continent, and the road that lies ahead. Having declared his toast, it's evident that Red Simon is wholly committed and will brook no deviation from the ritual at hand. Ötletem, hogy milyen rituálról beszélnek. Simon fills 3 glasses to the brim. He downs one, refills it. Ja, erről a rituáliról, hogy iszik. Így is nevezhetjük. Only after his 3rd pour does he turn to present the remaining drinks. Here's to the fresh face. Iszunk, nem iszunk. Ígyunk. Figyelj, ez vagy ír, vagy skót. Én nem merek nevet mondani a piájára. A pioneer through and through. Didn't know a single soul in these parts. It was all on my shoulders. Every lesson and every scar was hard earned. But tally it up now and look at the man before you. A dwarf of principle and honor. But fear not, mate. I'm gonna lay it all out for you. So get scribbling. The do's, the don'ts, the beasties that lurk in the shadows, and even what colour trousers best suits the game here. Simon tops off his drink, draining the last of the spirits. There's a moment of silent lament for the empty bottle before he swiftly discards it, and he's back in the narrative rhythm, puffs of cigar smoke punctuating his words. You got any clue at all what the New World's game is, mate? Azt sem tudom, hol vagyok, őszinte leszek. Massive metaphorical melting pot, and it stews up every sod that lands here. És utána zavar ez a zene. Még csak most. Nem tudom, ez a streamer mód miatt van ez a zene. Wizards, tech heads, sketchy figures, ladies of the night, and yes, even those pesky goblins. The whole lot of them. They're all jostling and using one another, all chasing that grand dream. Doesn't matter what your dream is. What you've got to keep fixed in your noggin is that to reach it, you need the whole motley crew. Every bleeding one of them. And here's the kicker. From one old-timer to another. Every single one of them needs a bit of you in the mix. Oi, I'm talking too much. Ja, nem mondod. Let's get down to business. You brought the artifact, yeah? Hoztam egy artefaktot. Sure. Oh, mate, let me clue you in. This is just the opening act of your grand adventure. At first blush, it might seem like no one else is after this here relic. No ancient evil, no magical puppeteer. It might seem like nobody gives a toss. But mark my words, the minute word gets out that you're packing this gem, they'll be crawling out of every crack and crevice to lay their dirty mitts on it. So stash it away. Do whatever. Van valami artefakt nálunk, ötletem sincs, hogy ezzel mizu, de nálunk van. Na, megkezdem, hogy mit tud el az artefaktról. Nem tudja, király. Odaadtam neki. Nagyon óvatos vele. Na figyelj, most kinyitja, és akkor mindjárt mondja, hogy örülünk, Vincent? Vincent, örülünk? You think Fortune's smiling on us, boss? What's that? Majdnem, elég közel volt. Yeah. Fortune is smiling. Igen, örülünk. Incredible, ain't it? Never did get much of all that wizardry stuff. But they do have a knack for dressing smart, don't they? Mages have got that flair, no doubt. Simon swiftly snaps the suitcase shut and stows it out of sight.
Now for the less than jolly part of our tale. There's a group round these parts. Jó, csak mondd, hogy kit kell megölni. Arcane Tribunal. You'll find the tech syndicate's thing. There's a top-notch magical item detector at the station. The plan was simple. But now, mate, we've got ourselves a wee snag. Then, about a week ago, now his lot's taking over all the key posts at... Kicsit kezdem unni ezt a sztorit. Okay, keep listening. So, those bloomin' syndicate brass planted their own bloke, Alazar Cogsmith, Okay. right in the supervisor's seat. And what's his first move? He sacks my bloke. Szarügy. Next. My Tobias is a fine fellow, and never one to pass up a drink. Could hold his own on just about any subject. Ez a Simon mondja egész eses előadás. Ó, akkor innen származik a Simon Says. Simon says everything. Everything. All night long. Nem, már rég nem követlek. Jó, oké, next. What should I do? Vissza kell Newman-t vinni a railroad businessbe. Okay, give it a shot. Get rid of Newman stand-in, Harold Fulgar. Have a chat with Tobias. He should be ready to get back to work. Here are the addresses. Mikfield, tag along and cover your rear. Okay, legalább most már tudom, hogy mi történik. Using firearms magazine, if you are bonus, you need to reload your pistol. Thank you. Ezt updated. Simon Says. Ők is tudták, miről van szó. Nincsen abszolút semmi. A kamera nem nagyon barátja ezeknek a belső területeknek. És akkor hol vannak a leprások? Sziasztok, ti vagytok a leprások? Aztán egy kis ként. Hello, te vagy a leprás? Egy ork. Greetings, puny one. What brings you to mighty Skull? Perhaps you wish to assist me? Who are you? I am Skull, son of Marka the Tall, the great matron of the Southern tribe. Seeing you eyeball my extraordinary physique, I believe that is not the answer you were hoping for. I am Orc Kin. We boast great strength and even greater appreciation for nature and amazing culinary abilities. Even among my powerful kin, I am known for my strength, thanks to my dedication to improving my body and an appetite worthy of a full-grown cave bear. Ha! What do you need exactly? I am seeking an ancient relic of my tribe, the Orb of Might. It's the great symbol of strength. It was lost during the Great Turmoil, when we were forced to relocate due to the growth of these settlements. Now my kin make their home far from the cities, closer to nature's embrace. But I decided to remain here and recover a small part of our heritage. If you find me happy relic, relic, puny one, you will have my everlasting gratitude. Yeah, sure, whatever. Oh, puny one. I knew at once that there was more to you than your feeble appearance would suggest. A great strength, carefully hidden within a meager body. Here, let me show you where I recently sensed the presence of the Orb of Might. Check around the square in front of the place where gigantic metal centipedes carry people,
It is a large, spherical object that radiates power. Truly, it is difficult to miss. This is mighty kind of you, partner. Jó, ha annyira difficult to miss, akkor nem hozhatod volna el magadtól. Nem értek ezekhez a dolgokhoz. Csak a lootoláshoz értek, de az nagyon. Már mindent is felvettem szerintem, ami létezik. Akkor lehet ilyet, hogy Techcraft. Oké, ez akkor nem csinált semmit. Majd most. Creation of technological items. What the hell? Frag grenade. Flame grenade. Ammo. Ezeket tudjuk csak, jó. Akkor egy frag grenade-et én szeretnék. Most elkészült? Crafted frag grenade. Ez pisztolyhoz ammo. Egy flame grenade-et is kérek, mert jól jöhet azért. Nem tudom, hogy az ammo egyébként az... Tudok azt is csinálni, mert van. De... Nekem nem úgy tűnt. Amúgy ez pisztolyba jó, csak hunting rifle-ben nem. Jó, ennyit akartam. Hogy tudok kilépni innen? Hello? Hogy tudok kilépni? Escape. Nem így. Escape nem csinál semmit. Tab, nem csinál semmit. Space, nem. Szerintetek hogy kéne innen kilépni, hogyha nem egyértelmű? Close menu, oké. Az előbb is lekatítottam, de never mind. Szóval... Nem tudom ez, hogy működik pontosan. Mert már mindenfajta dolgokat mondott itt a játék. Én úgy értettem, hogy az ammo az végtelen, de most, hogy így látom, hogy ezt lehet készíteni, most már nem vagyok meggyőződve róla. De eddig úgy értettem, hogy az ammo végtelen, csak attól függ, hogy mennyi van, annyit tudok lőni egy körben. Fortune cookie dispenser, yes please. Kaptam egy fortune cookie-t, oké. Okay. Elmondod, mi volt benne? Read. Egy kicsit alacsony felbontás ez a kép. Don't forget that every screw and gear in your life plays its role, even if it's sometimes they whistle and creak. Thank you. That is useless. Trisha. Azt te mit akarsz? Smile powder. Ez drognak hangzik, az a helyzet. Orfum. The drug of power. Easy to get hooked and impossible to get off. Better to stay away from it. Pies. Pies with unknown stuffing. Taste at your own risk. Uh-oh. Akkor ezt köszönöm, ezt így elengedném. Ha nem haragszol. Ott egy macska! A charming little kitten catches your attention with an energetic chirrup. It gazes steadily at you as it licks its lips, undoubtedly hungry. A bit of fish would solve this problem. Szerintem van halam. Yes. Tessék, hal. Elszaladt a macska. Érdemes őt követni, vagy szerintem ezt buktuk. Az amúgy végtelen, csak craftolni kell. No. Úristen, mi történik itt? Megvan Toby Newman viszont. Meg itt van egy tündér. Inside the grimy hovel, a man's form leans heavily upon a table. Azt ott a csávokat keresünk. Suggests he could collapse at any moment. És ki ez a légy? Empty bottles are scattered around the room.
signs of a losing battle with alcohol-induced delirium. And directly across from this man... Ó, ez vattó. What the hell? Did I get a knock on the head? Or are you seeing that green fairy too? Ez egy tündér. Ah! It appears we have company, my dear Mr. Newman. Would you care to join us? I happen to have with me the most exquisite moonshine you will ever taste, crafted in 3 states and distilled with the essence of pure magic. Utterly ethereal, I assure you. Ezt meg vannak is elefánt. My wife gonna murder me for this. Indeed, Toby, indeed. Here's to the two of us! Unable to support his own weight any longer, Toby crumples until his head comes to rest on the table with a Szóval ezek ki kell rúgatni, mert ez nem lesz nehéz. His little head disapprovingly and refills his glass. Nem, ő az, akit vissza kell vinni a munkába. Oké, akkor ez nehéz lesz. Ráöntem a piát. Nem érdekli. Pray tell, what compelled you to engage in such barbarism? The green fairy produces another identical bottle. Elővett még egy üveg piát. Tobias Newman remains oblivious, but the fairy plainly finds your proposition distasteful. I must respectfully decline. Mr. Newman is in the midst of a critical tasting session for my latest product. His capacity for imbibing my moonshine is truly remarkable. A toast to your remarkable stamina, Toby. Let us set aside any thoughts about your wife, that lamentable woman. She obviously does not appreciate your true worth. Don't you agree? Yeah. This doesn't look good, partner. The fairy's got a real hold on this guy. He's gonna drown himself in booze. Oké, próbáljuk egy inside checket. Ó, sikerült. If I have my druthers, she'll never darken our door again. Mark my words. És az observation is sikeres volt. Ami nem tudom megint mit értem el. De ez viszont bukta. Jó. Search for information on Toby's wife. Tobias termination notice, no mention of his wife. Elvileg, hogyha a feleségét megtaláljuk, akkor ő tud segíteni. Itt fel tudok menni vajon? Ó, nem. Oké, esetleg a képeken. Van róla egy kép. Felfeed nonsense, Nida, ez a felesége. Can I leave this mom's place for the time being? Don't you even dare bother on the square. Police department eszembe lakik. És oda ment az anyjához most. Oké. Mapot? Melyik a map? Mondom az M betű. Ha? Ez lesz az? Vagy ez, mert ez itt egy tér végül is. Szerintem az a másik. Finds Toby's wife near the police station. Odd creature. Hát abban már láttunk párat, de sure csatlakozz a többiekhez. The strange creature seems confused and deeply pained. Burns. It burns. It burns us to no end. To no end. What burns you? The fire. Always the fire. Unyielding, devastating fire. It burns us to no end. Do you stop the burning? How do I stop the burning? There are pieces of us
Divorce from the flame. Must move us away so the flame can't touch us. Do you take us? I will see what I can do. Oké, felvettem egy küldetést apparently. Fura állatnak. Megtaláltam Harold Fulgot. Lost in his own world, Harold Fugar is for Vagy several Fulgart. moments oblivious to your presence. He's engrossed in counting crisp dollar bills. Éppen pénzszámlál. His well-fed visage radiating an aura of smug contentment. Ez is vörös. Miért minden törpe vörös? The broad, Nem baj, csak satisfied kérdezem. grin and, most notably, the pristine leather gloves all convey an unmistakable message. Neki most így jobb. This Az dwarf's derült ki. light. But then Mr. Fugar finally notices you, albeit too late. He hurriedly tucks the money out of sight and rises to his feet with a frustrated scowl. Shh. Enough with the gawking. Who the hell are you? And what the fuck are you doing here, huh? Since Fugar and his group are drinking right outside the brothel, they might have been inside recently. If Hot that's the girls, case, who knows mummy what sort bones. of gossip you What the could hell? pick up from chatting with the brothel workers about him. Not this time, my friend. Nem jött be az observation. Bejön a charm. Well, friend, Az bejött. I manage delicate logistical issues for the railroad. Let's say that This is the first time you've heard smuggler. Smuggler lett described belőle, as hát ez nem szép. delicate legit. Harold Fugar. He waits sip. Jó, nem tudok fel igazán beszélni. Macska rám fújt. De elvileg, hogyha bemegyek itt és beszélek vákkal, akkor ők tudni fognak valami titkot róla. Amit fel tudok használni. És hát nekem sose kell nagyon győzködni, bemenjünk egy bordélyházba. Itt az idő. Ez egy nagy bordélyház lehet, mert egy ide már tölt. Sunshine, hello. You catch a charming maiden gazing steadily at you. However, the attention is not on you, but on the expensive piece of food with a remarkable shape that you found in the luggage at the arrival port. Hello there. You want to play with me? Talk to the bartender. Oh, és megjött a 60 FPS. Hey. While vigorously cleaning a bottle, the bartender discreetly serves the room. As you approach, he acknowledges you with a note and a warm smile. Greetings, sir. Can I put you a drink, or are you looking for more, let's say, spicy entertainment? Has Harold Fulgar been here? Sorry, sir, but we can't share private information about our clients. Egyik rosszabb, mint a másik. Próbáljuk meg az Intimidation-t. Siker. De azt tudtam, hogy Zindóval vagyok. Mr. Fulgar is one of our more curious clients. Yes, and the regular. He's paranoid about his reputation and tips heavily, so he won't let so much as peep slip about his little perversions. Here it is. He insists on male mages to serve him. Can you imagine him, a technologist, fucking that kind of... It's not the sort of thing one wants getting around. Please don't... Anyone very got this information, staying on my good side has its benefits, believe me. Jó, megtudtuk, hogy ő kiket szeret, akkor szerintem meg is van minden infómra szükségünk volt, de ha már itt vagyunk... Mennyi? Mennyi az annyi? Spice Entertainment. Boy, girls, perhaps more exotic. I want to give the automation a drive test. Köszönjük, hogy jött rajtli, szép estét. Jó pihenést. Marvelous choice, but first protocol compels me to ask for payment. Those are the rules in this fine establishment. 300, annyit nem fizetek.
Most az állatról beszélek, ami ott van kint. Ha. Szóval azt mondta, hogy persze kirúghatnák azt az állatot, de túl sok pénzt spórolnak meg vele, és ezzel igazából a jólétét, az összszenvedésre hozza el a dolgozók jólétét. Micsoda egy... Hát... morális dilemma. Még beszélek Harolddal, és aztán ennyi lesz ez a mai stream, főleg most megint összeszarta magát a framerate. Megpróbáljuk kicsit jobban meggyőzni. The man goes pale and... Hey, listen, buddy. He hands you... Yeah, about... He turns away from... Mistake, he says. Jó, sikeres volt szerintem a dolog. Cool. Na hát srácok, ez volt a New Ark Line. Nem hiszem, hogy ezt vissza fogunk térni, pedig amúgy tök jó játék. Lehet, hogy majd még én fogok játszani vele. Mert a világ érdekesnek tűnik. Van benne rengeteg macska. Ez nagyon fontos. Kicsit egyenlőre eléggé... nem tetszett a kezdése, hogy ilyen immediate stress kezdődött. Sőt, nem is immediate stress, hanem ilyen flash forward-el. Ezt nem szeretem, ezt a megoldást, de ez saját preferencia kérdése. Viszont nagyon szép, nagyon rosszul fut, ez is fontos. És tök érdekesen van ki van viszont dolgozva a világa. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor nézzetek rá. Nem is tudom egyébként, hogy mennyibe kerül, de nyilván megnézem nektek, ha már itt játszok vele. $20 kerül, tehát nem egy teljes árujátékról van szó. November 26-án jelent meg, euróban is 20-ba kerül. És még az érdekel, hogy ez mennyi idő alatt, mennyi van ebben? Senki nem játszotta még végig. Akkor mondjuk azt, hogy sok. Jó, csak nem voltak bekötve az adatokba. De hogy kíváncsi lennék, hogy mennyi. Lehet, hogy a Steam írja, a Steam legalább abból ki lenne indulni, hogy a Steam mennyi időt ír. Early Access-ben van még a játék. Tehát ez még nem is a teljes. Harcban nem látunk szuper sokat egyébként. Van benne egy félelmetes jelenet, ezt meg sem mutatom nektek. Túl félelmetes. De ja, úgy tűnik, hogy ez egy... ez el lehet lenni azért egy kicsit. Szia Torvald. Köszönöm, hogy befutottál a végére. Köszönöm szépen a figyelmet a többieknek. És adjatok hozzá a játékot a kívánság listátokhoz legalább, hogyha kicsit felkeltette az érdeklődéseteket. A világa nagyon érdekes egyébként. Az egészen biztos, hogy a világa az szuper izgalmas és szuper érdekes. Úgyhogy köszi a figyelmet mára. És akkor ahogy beszéltük, vagy nem is beszéltük még ma, úgyhogy majd most megbeszéljük, hogy alakul az év hátralévő része, tehát nem csak a jövő hét, hanem úgy általánosságban. Hétfőn lesz a következő stream, azaz holnap este Crusader Kings-ezünk, nem fogunk még a végére érni, de már majdnem a végére érünk ennek a Let's Play-nek. Csütörtökön lesz utána, annak utána stream, ugye kihagyjuk a
ünnepi napokat, és akkor mikor már véget ér pont a karácsony, aznap este még találkozunk. Warhammer 3, folytatjuk a múlt heti csütörtöki Warhammer 3-at. Aztán pénteken is lesz stream, kivételesen, és megnézzünk egy kinda sorta régi új játékot, a Soul Reaver 1-2 Remastered fogjuk megnézni ugyanígy 0-ról 3 órában, mert az egy olyan játék, ami annyira régi, hogy még én se játszottam vele. És kb. Akkörül halt meg ez a franchise, amikor én úgy elkezdtem így tudatosan játékokkal így foglalkozni. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, mert elvileg egy nagyon durván elmentem a játékot, egy nagyon-nagyon durván klasszikus sorozatról van szó, de ezen túl nem sokat tudok róla. Úgyhogy együtt megnézzük, hogy ezzel mizu. Vasárnap szintén lesz stream, Crusader Kings 3, és hétfőn pedig Euro Truck Simulatorral zárjuk az évet, egy ilyen beszélgető stream lesz. És azt el kell mondanom, hogy az lehet, hogy nem akkor lesz. Lehet, hogy azt a streamet előrehozom vasárnapra, tehát a vasárnap és a hétfői stream még helyet cserélhet. Meglátjuk, hogy alakul. Köszönjük, itt voltatok, további szép estét, és hát még találkozunk karácsonyig, úgyhogy csak annyit mondok, hogy jó előkészülést, és esik a hó nálatok? Nálunk nem. Nálunk nem valószínű, hogy esni fog túl sok hó. De ez biztos nem kell lapátolnom, hogyha esne még akkor sem. Sziasztok!